Hogyan képes Putyin finanszírozni 3 éve ezt a háborút? Azért maradtak tartalékok Oroszországban is, tehát több mint 300 milliárd dollár ott maradt, és hihetetlen mennyiségű fegyverarzenál maradt a szovjet korszakból. Nem gondolom, hogy Ukrajna például a Krím jogi átadásába belemenne. Az oroszok a trumpi megjelenésre az információs tért teljesen átalakítják, és pillanatok alatt vonzó fiúkká váltak az amerikaiak, és patásördöggé az európaiak. Az Európai Unió országai 22-ben a saját fegyver és lőszer szükségletük 20%-át tudta előállítani. Egyetlen egy érdemi garancia lehetne Ukrajna esetében a NATO felvétel. De erre megmondta Trump is, hogy arról szó se lehet. Trump azt mondta, hogy szó se lehet. Úgy beszélnek Trumpról, mint hisnyik, mint egy ragadozó, amit mindent meg akar szerezni. Miért gyűlöli ennyire Orbán Ukrajnát? Lehet a háttérben valami olyan orosz ígéret, ami miatt Orbán úgy gondolhatja, hogy érdemes ezt a különutas politikát képviselni. Egy olyan korszakba jutottunk, amikor a világban a téboly és az erőszak veszi át az uralmat. Természetesen volt már ilyen. Az újabb politikai, gazdasági és morális összeomlás egyik központi gócpontja Oroszország. Az Ukrajna elleni háború, az emberi jogok felszámolása, a hatalmi paranoia, vagy épp az orosz birodalmi múlt visszavágyása mögött ott húzódik egy bonyolult ország képe, ami egyszerre történelmi teher és aktuális fenyegetés. De Putyin háborús birodalmi törekvései mellé 77 millió amerikai választó elnökké tette azt a Trumpot is, aki saját magát valahogy úgy jellemezte, az egész életem üzletkötésből áll, ez minden, amit tudok. És ezúttal igazat mondott, tényleg ennyit tud, ennek jegyében veri szét az amerikai demokráciát, társadalmat, meg az egész világot. Ukrajna népének a sorsa egy hajszálon függ, a Balkánon újabb összecsapások készülődnek, miközben Kína egyre nyilvánvalóbban feni fogát Tajvánra. Az Európai Unió pedig megpróbálja felszínen tartani közösségét, de ki tudja meddig. Nem úgy a magyar miniszterelnök, aki maga is az ellenerők szolgálatába állt. Nem könnyű hosszú távú értékelést adni erről a világfelfordulásról. Ugyan én nem nevezem ezt világrendszerváltásnak, ahogy Orbán Viktor, mert ha egy ilyen rendszerváltás valóban bekövetkezne, a bosszúállás és a véres harcok vennék át végleg az uralmat a normális élet felett. De időről időre feladatomnak tekintem valamiféle helyzetkép felvázolását, felmérni, hogy hol tartunk, még ha manapság igen kevés dolgot tudhatunk is biztosan. Elsősorban az amerikai elnök Donald Trump nagy hangon kihirdetett, majd visszavont döntései miatt. Ezt a helyzetelemzést kezdtük el március elején podcastünk állandó nemzetbiztonsági szakértőjével, Buda Péterrel, és folytatjuk most Eszbíró Zoltán történésszel, Oroszország szakértőnkkel. Régen jártál nálunk, pedig a világ azóta, ha lehet, még inkább a feje tetejére állt. Valóban, mert lehetett azt gondolni, hogy talán ez az értelmetlen háború, ez előfejeződik be, mintsem, hogy 3, sőt most már több mint 3 éve tartson, és hát sok mindent gondolhattunk Trumpról, hogy beiktatását követően hogyan fog működni, de azért azt én a magam részéről nem gondoltam, hogy a megtámadott ország demokratikusan megválasztott elnökét fogja diktátornak nevezni, és soha eszébe nem jut, hogy ez lehet, hogy éppenséggel a támadó Putyint illetné meg. Úgyhogy nagyon különös világ ez, és ráadásul nagyon sok ponton kezdi, vagy próbálja átalakítani radikálisan ezt a világot Trump, ráadásul nagyon kiszámíthatatlanul, amit délelőtt mond, az nem biztos, hogy délután is igaz. Belemegyünk majd mindjárt a részletekbe, de a véletlen hozta úgy, hogy akaratlanul is egy születésnapra lettél hivatalos. Éppen ezekben a napokban 4 éves podcastünk, és ha megengeded, a hivatalos témánkon túl annyit azért dicsekvésképpen elmondanék neked is, meg nézőinknek, hallgatóinknak is, hogy ebbe a 4 évbe 116 podcast, azaz friss beszélgetés, és rengeteg új kezdeményezés fért bele, Zeneterasz, Geszti Plus, generációs sorozat Steigerwald Krisztiánnal, aztán a Zöld és Zöld sorozat, könyvajánlónk, és az éppen most futó egészségsorozat, a Lakatos Labor,
Mindezekkel együtt a 4 év alatt 578 000 feliratkozónk lett itt a YouTube-on, 283 000 körül van a Facebookon a követőink száma, és 100 000-es nagyságrend a TikTokon velünk tartók száma. Minden, tehát YouTube-ot, Facebookot és a TikTokot is egybevetve pedig 138 millió videóink, interjúink és archív anyagaink megtekintéseinek a száma. És arra is tudunk szerények lenni, hogy idáig további 21 millió a bennünket csak hallgatva követők összszáma. Mindezt természetesen zárójelbe téve mondtam el egy szuszra, de mert ennél sokkal fontosabb témát tárgyalunk meg ma is, ebből adódóan rengeteg megbeszélni valónk van, rögtön bele is kezdünk Eszbíró Zoltánnal, előtte azonban még nagyon röviden bejelentkeznek támogatóink. Gree Airy légkondicionáló. Friss levegővel az otthon nyugalmáért. Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra! Már itt is vagyunk Eszbíró Zoltán történésszel, Oroszország szakértővel. Kezdjük témánkat az oroszországi aspektussal. Az egykori orosz pénzügyminiszter Mihail Zadornov márciusban úgy nyilatkozott, hogy a hadműveleteket Oroszországnak fél éven belül le kell állítania, ha tovább esnek az olajárak. Ez azóta megtörtént, részint az OPEC plusz országok, Szaúd-Arábia, Irak, Egyesült Arab Emírségek, Kuvajt, Kazahsztán, Algéria és Omán április elejé döntése miatt, hogy emelik az olajkitermelést, részben a világgazdasági recesszió fenyegetése miatt, ami viszont csökkenő keresletet jelent. Szerinted van-e ilyen összefüggés Putyin háborúja és az olajárak között? Hát illetve még egy fontos összefüggés van. Trump vámháborúja, amely nagyon kaotizálta a világgazdaságot, és egy kaotikus, a jövővel nehezen kalkulálható helyzetben nagy a valószínűsége annak, hogy a globális növekedés az lassulni fog, és ha a növekedés lassul, akkor az energia szükségletei a világgazdaságnak szintén csökkennek, és ennek következtében természetesen egyfajta túlkínálat alakul ki. Tehát ezek az elemek együttesen váltják ki azt, hogy a várakozásokhoz képest, mármint ahhoz képest, hogy hogyan határozták meg az orosz költségvetést, lényegesen alacsonyabb az olajár. A kérdés csak az, hogy ez mennyire lesz tartós. Van remény arra, hogy tartós lesz, mert persze valóban arról van szó, hogy Oroszország azért tudja most már több mint 3 éve finanszírozni ezt a háborút, mert a külkereskedelmi szaldó nagy pozitívumot mutat. De ha tartósan $50 alá kerül a kőolajára, hordonkénti ára, akkor mind a háború finanszírozása, mind az import finanszírozása, ami egyre bonyolultabb és egyre drágább Oroszország számára, a makrogazdasági stabilitás is megingogna, és hát először érezné meg az orosz társadalomnak viszonylag széles része, hogy most már évek óta háborúban áll az ország. Az Economist című brit lapból úgy tudom, hogy az orosz gazdaság kisebb, mint Texas gazdasága. Ráadásul komoly érvágást jelent számára, hogy az orosz jegybank a legtöbb forrását Európába helyezte ki, ami azt jelenti, hogy Oroszország devizatartalékainak és pénzügyi eszközeinek jelentős részét európai országokban tartotta, például európai bankoknál vezetett számlákon, értékpapírban van, aranyformájában. De az orosz-ukrán háború nyomán az európai szankciók hatására ezek egy részét befagyasztották, így azok továbbra is befagyva maradnak, illetve a külföldi befektetők óvatosak Oroszországgal szemben. A lap más hátrányokat is felsorol, úgyhogy fölmerül a kérdés, ha mindez igaz, hogyan képes Putyin finanszírozni 3 éve ezt a háborút? 2 dolog miatt tudja finanszírozni. Egyfelől azért maradtak tartalékok Oroszországban is, tehát több mint $300 milliárd ott maradt, és 2022-ben a háború első évében $300 milliárd fölötti volt a külkereskedelmről származó bevétele, és hát volt még egy nagy csoportja annak, hogy finanszírozni tudja a háborút, hogy hihetetlen mennyiségű fegyverarzenál maradt a szovjet korszakból, főleg harckocsik és páncélozott járművek. Ezeket viszonylag gyorsan, a nagy veszteségek ellenére viszonylag gyorsan fel lehetett újítani, olyan állapotra lehetett hozni, hogy bevethetőek, de ezek a fegyverek az év végére jelentős részben eltűnnek, ez a tartalék nincs, és ilyen zöldmezős beruházásként megépíteni tankokat, illetve egyéb harcjárművet nem tud olyan számban Oroszország előállítani, ami a háború jelenlegi intenzitása mellett
felügyelet biztosítaná azt a fölényt, amit eddig biztosítani tudott. Már a gazdasági kérdéseken túllépve Putyin 400 000 halott, illetve sebesült katona árán Ukrajna területének durván 1/5 hódította el. Hogyan lehetne ezt eladni győzelemként, akár abban az esetben is, ha egy mondjuk békeszerződés elismerné Oroszország fennhatóságát ezeken a területeken? Hát a pillanatnyi helyzet az, hogy a Trumpi adminisztráció szeretné elfogadtatni ukránokkal azt, hogy a Krím az de jure, tehát jogi értelemben is Oroszország, az Oroszországi Föderáció joghatósága alá került, és az a 4 délkeleti megye, amiből lényegében csak egyetlen egy, amit szinte teljes egészében oroszoknak sikerült elfoglalni, az pedig de facto került, tehát ténylegesen tudomásul veszi Ukrajna, hogy egyelőre orosz felügyelet alatt van, de nem gondolom, hogy Ukrajna például a Krím jogi átadásába belemenne. De hogyan lehetne ezt eladni győzelemként? Hát tökéletesen uralja a médiateret, tehát beleszuszakolt az orosz kormányzat egy olyan információs buborékba az orosz társadalmat, hogy szinte minden eladható. Lehet látni, hogy erre készült Putyin és környezete. Igazán a független sajtót, annak megmaradt részét 21 januárjától kezdve, egyébként párhuzamosan azzal, hogy január közepén Berlinből visszatért Navalnyi, hát ilyen szőnyegbombázásszerűen letarolja. Az orosz közvélemény még mindig Putyin mellett áll, illetve milyen hatással van az orosz társadalomra a háború ilyetén elhúzódása? 2 friss mérést néztem, az egyik, hogy derülátóbbak az oroszok, mint a háború előtt, ami egészen megdöbbentő. Mire alapozva? Hát valószínűleg arra, hogy a deprimált vidékeken, vagy úgy, hogy ott hadipari, vagy a hadipart kiszolgáló üzemek vannak, és ennek a felfutatása következtében az ott dolgozók bére nagyon jelentősen nőtt. Ez az egyik oka bizonyos társadalmi csoportok derülátásának. A másik pedig, bármennyire cinikusan is hangzik, hát elmennek katonának, szerződéses katonának, ezek is főleg a perifériáról, a deprimált vidékekről mennek. Hát csak néhány adatot hadd említsek, 200 000 rubel a havi zsold. Ez kb. 800 000 forintnak felel meg. Az átlagjövedelem ma Oroszországban 50-60 000 rubel, de a lakosság több mint fele ennek feléből tengeti életét, tehát 25-30 000 rubelből. Most ehhez képest, ha valaki elmegy katonának, akkor havi 200 000 rubel zsoldot kap, ami 800 000 forintnak felel meg. Ez nagyon komoly javulás a család életfeltételeiben, és hát ehhez tegyük hozzá azt is, hogy amikor aláírja a szerződést, akkor vannak már olyan régiói Oroszországban, amikor egyszeri alkalommal 4 millió rubelt fizetnek ki. Ez régiónként változik. Mire? Arra, hogy elszegődik katonának. Az mennyi forint? 16 millió forint. Tehát a család kap egyszeri utazásként 16 millió forintot? Így van. És akkor van még egy dolog, és ezért mondtam, hogy talán egy kicsit cinikus mindaz, amit most mondani fogok, hogyha viszont a háborúban elesik, akkor rendfogozattól, illetve attól függően, hogy milyen időt szolgál a háborúban, 7-12 millió rubelt kap a család, tehát vagy a feleség, vagy a szülők. Ez azt jelenti, hogy ha a férje elesik, akkor a feleség 20-25 évre a férjének előre megkapja a fizetését. Tehát ilyen értelemben a hadiparban való foglalkoztatottság, vagy az, hogy szerződéses katonának elmegy az ember, ez nagyon sok részén Oroszországban látványos társadalmi és egzisztenciális emelkedést jelent. És manapság létezik valós ellenzék Oroszországban, és ha igen, miért nem tud megszerveződni? Nincs ellenzék, erről gondoskodtak. Gyakorlatilag 2011-12-es nagy tüntetésektől kezdve szisztematikusan számolják fel a politikai ellenzéket, vagy börtönbe kerültek, vagy kiszorították őket az országból, és az ország határain kívülről befolyást gyakorolni az orosz politikára, amelyik egy konszolidált autokráciává vált régóta, hát semmiféle remény
nincs. A Washingtoni Stratégiai és Nemzetközi Tanulmányok Központjának márciusi jelentése szerint Oroszország egyre több szabotázsakciót követel az Egyesült Államok európai szövetségesei ellen. Tenger alatti villamosvezetékeket és távközlési kábeleket szaggatnak, aztán áruházakat, vasutakat támadnak, és persze hevesen tiltakoznak, ha az orosz árnyékflotta titkos olajszállító vagy kábelszaggató hajóit lefoglalják Németországban, Finnországban vagy Észtországban. 2022 és 24 között, tehát 2 év alatt 54 ilyen esetet sikerült azonosítani. Mit üzen ezzel Putyin Európának? Hát azt üzeni, hogy én folyamatosan nagy problémákat tudok nektek okozni. Én 2013-14-től érzékelem azt, hogy az orosz politika azért tűnik nagyon hatásosnak és nagyon erősnek, mert van 3 pillér, amire épül ez a politika. Egyfelől arra a nukleáris arzenálra, amivel Oroszország rendelkezik, lényegében egybevethető az amerikaival. Az ENSZ biztonsági tanácsában való állandó tagság, és van egy harmadik elem, a destrukció. Tehát amikor destruálni kell, amikor bizonytalanságot kell kialakítani, kaotizálni kell egy helyzetet. Korábban azt gondoltam, hogy ez a destruktív magatartás egy nyílt és átfogó háborúig nem fog eljutni, tévedtem ebben a tekintetben, de láthatóan a háború mellett Oroszország fenntartja magatartásának ezt az elemét, hogy tudja a nyugat, a politikai nyugat, hogy én lehet, hogy kicsi vagyok gazdaságilag, lehet, hogy technológiai értelemben lemaradóban vagyok, de én tudok nektek folyamatosan problémát okozni, ezért jobb, hogyha az én elvárásaimhoz igazítjátok ezt vagy azt a döntéseteket. Aztán Lengyelország és a NATO légterét egyre gyakrabban sértik meg orosz repülőgépek, ahogy kínai harci gépek is Tajván légterében egyre fokozottabban röpködnek. Látsz összehangoltságot a 2 agresszív nagyhatalom provokációi között? Hát, hogy katonai szinten, tehát operatív szinten lenne egy ilyen egybehangolás, azt nem tartom egyelőre valószínűnek. Nem zárom ki egyébként, hogy később ilyen bekövetkezzék, de hát a nagy politika tekintetében vannak közös érdekek. Tehát nyilván közös érdek volt legalábbis addig, amíg a Trump adminisztráció nem ezzel a nagyon furcsa, különleges magatartásával be nem lépett ebbe a történetbe, addig Oroszországnak is és Kínának is ugye az Egyesült Államok volt a legnagyobb ellenfele. Egyébként nagyon érdekes, hogy az oroszok a Trumpi megjelenésre az információs tért teljesen átalakítják, és pillanatok alatt vonzó fiúkká váltak az amerikaiak, és patásördöggé az európaiak. Tehát ilyen értelemben vannak politikai párhuzamok, az érdekeknek egyfajta párhuzamossága, ami lehet, hogy egyszer majd katonai szinten is megjelenik, bár fontos, hogy az oroszok már jóval a háború előtt szerettek volna katonai szövetségre lépni Kínával. Kína viszont láthatóan egy olyan hatalom, amely nem igényel ilyen szövetségeket, és Oroszország kapcsán pedig úgy ítélték meg, hogy nem kell egy olyan hatalommal, egy olyan zajos hatalommal szoros politikai és katonai szövetségre lépni, amelyik fölösleges kockázatokat vállal, és esetleg odakozmálunk olyan problémákhoz és történetekhez, amihez nekünk semmi közünk nincs. Tehát Kína, így gondolkodtak a kínaiak. És szerintem ez továbbra is fönnáll, azzal együtt, hogy nyilván Kína nem érdekelt abban, hogy súlyos vereséget szenvedjen ebben a háborúban Oroszország, de az neki jó, hogy a kiszolgáltatottsága Oroszországnak feléjük egyre inkább nő. Jellemző, hogy az, hogy 23-ban, illetve 24-ben egy ilyen túlfűtött gazdaság jön létre Oroszországban. Hivatalos adatok szerint mindkét évben 4,1%-os a GDP növekedés, abban nem csak a hadipar fölfuttatása játszik szerepet, hanem még egy fontos körülmény, hogy az orosz gazdaságot drámai gyorsasággal elforgatták Kína felé. Ugye megszűntek nagyon sok tekintetben az Európával a gazdasági kapcsolatok, Amerikával mindig is marginális volt, nincs jelentősége a két ország közti kereskedelemnek, ezzel szemben Európának volt, ezt
átforgatták. Mondanék két adatot, ami nagyon beszédes. 2022-ben, a háború első évében a két ország külkereskedelmi forgalma 30%-kal nő, következő évben 23-ban 26%-kal. Oroszország és Kína között, de tavaly ez a növekedés már csak 1,9. Tehát ez azt jelenti, hogy amit el lehetett forgatni gazdasági kapcsolatokban, az az elmúlt évben, 24-ben bekövetkezett. Tehát egy olyan állapot jön létre, hogy közel 40%-a az orosz külkereskedelemnek az Kínával bonyolódik le. Tehát itt fontos tudni, hogy Kína számára ez a helyzet jó. És szerinted Putyin számára tekinthető kudarcnak az, hogy háborúja Ukrajna ellen csak Észak-Koreával, Kínával, Iránnal megsegítve folytatható? Vagy Putyinnak valójában nincs szüksége ezeknek az országoknak a katonai támogatására, pusztán mondjuk úgy szövetségépítésről van szó? Szükség van. Tehát ezt lehet látni, a katonai szakértők ezt egyértelművé teszik. Hát Koreától 5-6 millió lövedéket, különböző kategóriájú tüzérségi lövedéket vásárolt. Na de akkor ez nem kudarc Putyin számára? Hát kudarc lenne, hogyha lenne olyan sajtó, amelyik folyamatosan tájékoztatná az orosz közösséget, hogy hát a mi hadiparunk hiába van felfuttatva, mégsem tud ilyen intenzitású háborúkban kellő fegyvert és lőszert előállítani. Mire játszik Putyin? Szerinted hajlandó lenne-e, vagy kénytelen lesz-e befejezni a háborút, és mi az a minimális ár, amiért hajlandó lenne erre? Maga Ukrajna létezése probléma számára, mégpedig két vonatkozásban. Egyrészt azt nehezen tudnám állítani, hogy a Szovjetunió egészének helyreállítása lenne a célja, de azt nagyon is el tudom képzelni, hogy igazán arra gondol, hogy legalább a 3 keleti szláv etnikai közösség, tehát beloruszok, ukránok és oroszok újra egy államban, ne föderatív államban, hanem egy központú államban egyesüljenek. Tehát valahol ez a távlati cél lehet, hogy nem most, de a később biztos, hogy foglalkoztatja, és ha még ezen túl is valami fontos célt kellene megfogalmaznom, sőt, voltaképpen a legfontosabb célt, hogy ne legyen sikeres Ukrajna, se politikai, se gazdaság. Tehát ne legyen a szomszédságunkban egy olyan Ukrajna, amely demokratikus rendszer tud működtetni. Mert összemérhető akkor. Pontosan, tehát a legnagyobb félelme szerintem nem biztonsági jellegű, hanem az a legnagyobb félelme, hogy egy keleti szláv nép is tud hatékonyan működő piacgazdaságot működtetni, és plurális, versengő, demokratikus rendszert működtetni. Ha ugyanis ilyen kialakulna Ukrajnában, ez azt jelenteni, hogy nem csak a Baltikum más kulturális és történelmi előzményekkel rendelkező közösségei tudják ezt megvalósítani, hanem egy hozzánk leginkább közel álló csoport, etnikai közösség is meg tudja tenni. Hát ha van kihívás, akkor ez. De miért nem változtat politikáján Putyin? Tudom, hogy ez egy naív kérdés, de mégiscsak fölmerül az emberben, hát minden természeti erőforrása meg lenne ahhoz, hogy esetleg egy másik pályára állítsa az orosz fejlődést. Magyarul, hogy ő is egyfajta nyugatos fejlődésnek tegye ki a saját országát. Az első két elnökség, amikor nem konfliktust keres a nyugattal, hanem kiterjedt politikai és gazdasági kapcsolatot tart fenn, illetve épít ki, akkor valóban felmerül a kérdés, hogy miért nem ezen a pályán halad tovább, és tudják, hogy jó lenne, hogyha nem csak a szénhidrogén exporton, meg a fa exporton, meg egyéb nyersanyagok exportján nyugodna az orosz gazdaság, hanem valami mást is elő tudna állítani, de egy dolog valaminek a felismerése, és más dolog erőviszonyok kérdése és érdekcsoportok erejének kérdése, hogy keresztül tudom-e vinni azt a fajta modernizációs programot, amely valóban diversifikálni képes lenne az orosz gazdaságot. És ezt miért nem tudja? Erre miért nem képes Putyin? Hát láthatóan a beáramló petrodollárok azok elaltatják a reformkésztetést. Tehát azt a benyomást keltik, hogy hát ha dől a dollár, ha nagyon jelentős petrodollár bevételünk van évről évre, hát akkor voltaképpen itt nem is biztos, hogy át kellene alakítani a rendszert. Láthatóan centralizálta a politikai hatalmat, kisajátította egy viszonylag szűk csoport, miközben igazán modernizálni néhány területet leszámítva nem tette meg, mert mindennél fontosabbnak gondolta a stabilitást, és hát erre alapozva tudta Putyin, mint ahogy egyébként a posztszovjet térség szinte valamennyi állama ezt a fajta politikai utat bejárni, és nem véletlen, hogy ilyen örök életű elnökök irányítják a legtöbb helyen már a posztszovjet térség államait.
Tovább lépve már, jogosak-e szerinted azok az ukrán és európai félelmek, amelyek szerint Putyin csak erőgyűjtésre használná a tűzszünetet vagy a békét, hogy végül sikeresen lerohanja Ukrajnát és tovább terjeszkedjen Európa felé? Sajnos nem lehetünk biztosak abban, hogy egy idő után, amikor úgy érzi, hogy ismét kellő erőt gyűjtött, hogy nem próbál túllépni azon a megállapodáson, ami esetleg a közeljövőben legalább egy fegyverszünet formájában megköttetik. Ráadásul azzal, hogy Trump elbizonytalanítja az amerikaiak jelenlétét, biztonságpolitikai súlyát Európában, tehát az a bizonyosnak vélt garancia, hogyha támadás élné Európát, a NATO európai tagállamait, akkor maguk mögött tudják és tudhatják az Egyesült Államok katonai erejét, hogyha ez bizonytalanná válik, az még inkább inspiráció lehet Putyin számára, hogy itt van ez a gyenge Európa. Ráadásul erről az Európáról maga azt ismerte föl 22-ben a háború első évében, hogy a fegyver és lőszer szükségletének 80%-át az Európai Unión kívüli országokból szerzi be. Európa. Tehát az Európai Unió országai 22-ben a saját fegyver és lőszer szükségletük 20%-át tudta előállítani. 2/3 részben ennek a 80%-nak Amerikától vásárol. Tehát, hogyha az a helyzet maradna fönn, hogy bizonytalan Amerika támogatása, illetve Európa hadseregei és hadipari kapacitása is alkalmatlan arra, hogy elriassza Oroszországot, az felhívás dalra vagy táncra orosz részről. Hát itt van prédaként Európa. Készült a Kili Egyetem Világgazdasági Kutatóintézetének egy komoly tanulmánya, ami azzal foglalkozik, hogyha a NATO európai országai a mostani 2%-os GDP arányos 2%-os hadikiadást fölemelnék 3,5%-ra, ez 10 évben körülbelül 3000 milliárd eurót igényelne. Abban az esetben olyan erejű hadserege, illetve hadipari kapacitása alakulnak ki Európának, ami megvédeni attól, hogy háborúra kényszerüljön Oroszországgal. Tehát nem azt állítom, hogy biztosan támadni fog Oroszország, azt viszont állítom, hogy régen rossz, ha Európának háborúznia kellene, azért kell fegyverkeznie és a hadipari kapacitását növelnie, hogy ez a háború ne következzék be. És hogy valami jót is mondjak, a szakértők azt állítják, hogy ha ezt a 3,5%-ra emelkedő GDP arányos katonai kiadást elfogadnák az európai NATO tagállamok, és a hadipart is fejlesztenék, akkor ez a térség országainak GDP növekedését 1,5%-kal meglódítaná, tehát hatással lenne a térség egészének gazdasági dinamikájára is. Ebben a hetek óta tartó amerikai békekötési folyamatban Putyin használja Trumpot szerinted, vagy ez csak a látszat, valójában mind a ketten használják a másikat, mert a hatalmi terület, illetve anyagi javak megszerzésében mind a ketten érdekeltek? Mindkettő a legnagyobb hasznot akarja kiszedni ebből a konfliktusból, illetve a konfliktus akár csak átmeneti lezárásából. Amit én érzékelek a Trump oldalán, ott 3 olyan elem van, amit ebben a nagyon nehezen követhető magatartásban mégis detektálni lehet. Az első, hogy minél gyorsabban valamilyen megállapodás szülessen. Egyébként miért olyan fontos ez Trumpnak? Miért tűzte a zászlajára, és tulajdonképpen a programjának az egyik első pontja, vagy pontjai között volt, hogy 24 óra alatt békét teremt. Igen. Miért ilyen fontos? Hát sokan mondják, hogy biztos irigyli Obama béke Nobel-díját, tehát hogy ez is szerepet játszik, mert elég narcisztikus alkat, tehát biztos, hogy ennek is van valami szerepe, de úgy tűnik, hogy ez elég attraktív dolog, hogy hát én jöttem, a Biden idején semmi nem történik, ott háborúznak hosszan, de én jövök és békét hozok, tehát egy ilyen formátumos politikus benyomását kelti. Megjegyzem, tárgyalás szempontjából az soha nem jó, hogyha én azt a benyomást keltem, hogy én gyorsan eredményt akarok elérni, tehát a türelem az nem az én oldalamon van. Tehát ez önmagában egy handicapes felállás, amikor tudja rólam a partner, hogy én minél gyorsabban meg akarok állapodni. Nem foglalkoztatja különösebben, hogy ez tartós lesz-e, igazságos, méltányos lesz, ez őt nem izgatja. Láthatóan Ukrajna stratégiai súlyát és értékét sokkal kisebbre becsüli, mint Oroszországét. A másik, hogy
hát minél nagyobb hasznot kivenni ebből a történetből. Tehát úgy gondolta, hogy hát eddig segített Amerika, most meg valahogy majd visszaszerezzük ezt a történetet. Tehát ez a kettő nagyon-nagyon-nagyon világosan látszik, és van egy harmadik dolog is, az pedig azzal függ össze, hogy lehetőség szerint próbáljuk eltávolítani Oroszországot Kínától. Ilyen a Trumpi magatartás. A Putyin meg nyilván abból indul ki, hogy ha Trump minden erőforrását, mármint katonai erőforrását kivonja Európából, mert ugye nyilatkozik, hogy erre készül. Egyébként érdemes megjegyezni, hogy a hidegháború végén, 90-91-ben az Európába telepített amerikai katonák létszáma 340 000 volt. És ez a 340 000-es kontingens, ez 2013-ra, tehát a Krím annektálását megelőző évre lemegy 60 000-re. Ennyit mondjuk az amerikai nyomulásról. És amikor a Krím annektálására sor kerül, illetve a 2 kelet-ukrajnai megyét föllázítják az oroszok, akkor történik egy váltás, és ezt a 60 000-et föltolják 90 és 100 000 közé. De ez is kevesebb, mint harmada a hidegháború végén. És most Trump úgy tűnik, hogy innen is ki akarja vonni a még meglévő amerikai erőt, mert hogy számára az a fontos, hogy koncentráljon a dél-kelet-ázsiai térségre. És hát ehhez próbál valamiféle dílt, valamiféle megállapodást kötni Oroszországgal, és az oroszok meg azt gondolják, hogy annál nincs jobb, mint hogyha Európa mögül kihátrál az Egyesült Államok, az az én mozgásteremet, befolyásoló képességemet jelentősen növelni fogja. Trump januári hivatalba lépése óta gyökeresen megváltozott Amerika egész külpolitikája, beleértve az orosz-ukrán háborút. Trump inkább, ahogy én figyelem, dicséri, mint fenyegeti Putyint, ez utóbbi csak igen ritkán, Ukrajnát meg többnyire kárhoztatja, és lenézi, rosszabbnál rosszabb tűzszüneti tervekkel áll elő, és most már éppen ott tart, hogyha nem sikerül érdemi lépést elérni a feleknél, akkor ő kiszáll a tárgyalásokból, mert ennek a háborúnak, ahogy mondja, nincs katonai megoldása. Szerinted nincs? Akkor lenne katonai megoldás, hogyha a nyugat képes lenne jelentősen növelni a támogatását. Lényegében Trumpal ez a támogatás megszűnt. Amiket még szállítottak a Trump idején, az még a Biden idején odaítélt segítség volt. Trumpék új támogatásról nem beszélnek, és az is kérdéses, hogy ha Ukrajna szeretne vásárolni fegyvert, ezt engedélyezi el később. Tehát azt, hogy ingyen láthatóan már nem akar adni, de egyáltalán vásárolhat-e Amerikától fegyvereket, ez is egy nyitott kérdés. Mert mit jelent az, ha Amerika nem ad több támogatást Ukrajnának? Hát ez azt jelenti, hogy miután a fegyverek tekintetében a legnagyobb támogató az Egyesült Államok volt, pénzügyi tekintetben viszont az Európai Unió, illetve azon kívüli európai országok, akkor nyilvánvalóan katonai megoldás nincs. Európa pillanatnyi kapacitásai mellett olyan támogatást tud nyújtani, hogy ne omoljon össze a front. De azt, hogy fordulatot erőszakoljon ki, Európa pillanatnyilag biztos, hogy nincs abban a helyzetben. Illetve van még egy terület, a hírszerzés. Ez mind a katonai, mind pedig a politikai hírszerzés, amit hát nehéz lesz kiváltani. Bizonyos tekintetben ki lehet, de nyilván Amerikának itt döntő szerepe volt. Mennyi ideje maradna így Ukrajnának? Abban az esetben, hogyha Európa továbbra is hajlandó fegyverekkel, lőszerekkel, bizonyos hírszerzési adatokkal támogatni Ukrajnát, akkor nem a fegyverek jelentenek, vagy a fegyverek hiánya jelent problémát, hanem az a kérdés, hogy lesz-e hadrafogható fiatalember, vagy középkorú ember, akit be lehet hívni, és aki hajlandó ezt a háborút folytatni. Tehát arról ne feledkezzünk meg, hogy egy olyan országról beszélünk, amelyik a háború kitörésekor 40-42 milliós volt szemben a 145 milliós Oroszországgal, és hát a háború kitörése óta a lakhelyét 10-12 millió ember hagyta el, és abból 6-8 millióra becsülik, akik külföldre mentek. A probléma tehát a hadrafogható férfiak hiánya. Nyilván, hogyha modern, nagy mennyiségű fegyveret kap Ukrajna, akkor valamelyest kompenzálni tudja ezt, csak az a kérdés, hogy ezeknek az igazán modern fegyvereknek a birtokosai azok Európában vannak-e. Ha megnézzük a világ 10 legnagyobb hadipari koncernjét, ebben a
10-ben egyetlen egy európai van, egy angol koncern. Az amerikaiak és a kínaiak uralják ezt. És Amerikának láthatóan arra is figyelnie kell, hogy a Kínával való versenyben a saját hadipari kapacitásukat nem csak Ukrajna miatt, hanem egy majdani lehetséges konfliktus miatt Kínával nekik is jelentősen fejleszteniük kell. Ugye kezdettől fogva az egyik kulcskérdésnek az látszik ebben az egész problémakörben, hogy Amerika hajlandó-e biztonsági garanciákat tenni a tűzszünet és béke tervei mögé. És egyre inkább úgy tűnik, hogy nem. Mik lettek volna, vagy mik lehetnének ezek az amerikai biztonsági garanciák, és miért nem ad Trump ilyen garanciákat a tűzszünet és béke tervei mögé? Hát valószínűleg erős ez a félelme, hogy így belesodródna egy közvetlen konfliktusba Oroszországgal, de szerintem, ha Ukrajna belemegy, és minden valószínűség szerint bele fog menni abba, hogy a kelet-ukrajnai megyéket de facto átengedi Oroszországnak. Nyilván, hogyha lesz egy fegyverszüneti megállapodás, akkor valami olyan kitétellel, hogy ideglenesen idegen hatalom által megszállt terület, tehát jogilag nem fogadja el, hogy ezt elveszítette, de tudomásul veszi, hogy ezt átengedi, ha ezt megteszi. És ez alatt a 3 év alatt hihetetlen pusztítást végeztek az orosz erők Ukrajnában. Akkor minimum elvárhatja azt, hogy valami olyan erős biztonsági garanciát kap, ami megóvja a Kijev felügyelete alatt álló területeken élőket attól, hogy ez a háború kiújul, és van még egy nagyon fontos szempont. Ha nem kap erős garanciát, akkor senki nem építi újjá Ukrajnát. Mi lenne ebben az esetben a garancia? Egyetlen egy érdemi garancia lehetne Ukrajna esetében a NATO felvétel. De erre megmondta Trump is, hogy arról szó se lehet. Trump azt mondta, hogy szó se lehet, ez kiesik, és ez azt gondolom, hogy az ukránok számára azért jelent súlyos problémát, mert ugye 5 nemzetközi megállapodásban garantálta Oroszország, hogy tiszteletben tartja Ukrajna szuverenitását, területi épségét, határa és érthetetlenségét. 5-ön simán átgázol. Ha most megkötnek valamilyen megállapodást, és mögötte nincs erős biztonsági garancia, hát nem ér semmit. Hát akkor a 6. miért tartaná be, ha 5-öt nem tartott be? És ennek ez az oka. Az az oka, hogy biztonságba akarják tudni ezentúl magukat, és reményét akarják látni annak, hogy valóban megkezdődik Ukrajna újjáépítése. Mert egyébként Ukrajna újjáépítését ennek megfelelően az oroszoknak kellene átvállalniuk? Nem, hát oroszoknak egy igazi végső rendezésben jóvátételt kellene fizetni. Ez ugye kompenzációt jelent, meg reparációt jelent. Ugye a nemzetközi jog ezt a 2 fogalmat használja. A reparáció, amikor valamit újjáépítenek, és sok esetben erre nincs lehetőség, akkor pénzben kompenzál. Tehát a jóvátétel egy majdani békeszerződés nagyon fontos feltétele kell, hogy eleme kell, hogy legyen. Hát nem lehet. Szóval azt elképesztőnek gondolom, hogy be lehet fejezni egy háborút úgy, hogy az agresszor semmiféle felelősséget nem visel azért, amit tett ezzel az országgal, Ukrajnával. De azzal elismerni, hogy ő az agresszor, hogyha felelősséget vállalna. Márpedig ezt nem akarja Putyin. Hát nem akarja, és ebben láthatóan Trump társ, mert hogy, ahogy utaltam rá, stratégiai értékét sokkal fontosabbnak tartja Oroszországnak, mint Ukrajnának, és ezért őt nem foglalkoztatja, hogy ő volt az agresszor, milyen óriási károkat okozott emberéletben és fizikai, anyagi javakban. Azt becsülik egyébként, hogy olyan 500-700 milliárd dolláros az a kár, amit elszenved Ukrajna, de szakértők ezt azt is hozzáteszik, hogy ha ahhoz, hogy komolyan elkezdődjenek a tárgyalások az Európai Uniós tagságról, mármint Ukrajna Európai Uniós tag, legalább 1000 milliárd dollárra lenne szükség. Hogyha Ukrajnát cserben hagyják abban az értelemben is, hogy nem kényszerítik rá Oroszországot, hogy jóvátételt fizessen, illetve nem kap olyan erős biztonsági garanciát, hogy nyugati befektetők úgy gondolják, hogy érdemes újjáépíteni, mert annak hasznát részben én is szedem, akkor egy roncsország lesz közvetlen szomszédságunkban. Tovább lépve már a tárgyalt problémán, Buda Péter
podcastünk állandó nemzetbiztonsági szakértője néhány napja az Idő van blogjában arról írt, hogy 2 magasrangú amerikai katonai parancsnok figyelmeztette az amerikai kongresszust a Kínával való potenciális háború súlyos következményeire. Elsősorban a Tajvan körüli konfliktus katasztrofális gazdasági, társadalmi és katonai hatásaira. Idézem az amerikai katonai parancsnok véleményét ezzel kapcsolatban. Kína 2024 óta 300%-kal növelte a Tajvan körüli katonai tevékenységét, ami már nem csupán gyakorlat, hanem konkrét inváziós próba. És ami a következményeket illeti, a Tajvanért folytatott háború akár 10-12%-os GDP csökkenést is okozhat az Egyesült Államokban, és 25%-os visszaesést Ázsiában. Ez súlyosabb válság lenne, mint az 1930-as gazdasági világválság. Az exportorientált gazdaságok, például Németország, illetve Japán összeomlanának, milliók veszítenék el munkájukat, az ellátási láncok szétszakadnának, és kritikus szintű áruhiány alakulna ki. A pénzügyi piacok zuhannának, és komoly mértékű társadalmi, politikai feszültségek törnének a felszínre. Na most azért ezt látva, ezt hallva, kérdés, hogy Trump, aki a legfőbb ellenfelének ugye Kínát tekinti, meg akarná védeni Tajvant, nem csak a kínai terjeszkedés megakadályozandó, hanem azért is, mert súlyos gazdasági érdekei fűződnek Tajvánhoz, például a chipgyártás miatt, ugyanis a világ félvezető gyártásának több mint 60%-át, de a legfejlettebb csippek több mint 90%-át Tajvanon állítják elő. Nyilván ebből a szempontból egyáltalán nem érdektelen, hogy hogyan fejeződik be ez az ukrajnai háború, mert hogyha az Egyesült Államok gyengeséget mutat, és lényegében az agresszor minden elvárását teljesít, és belekényszeríti Ukrajnát abba, amit röviden kapitulációnak lehet nevezni, megjegyzem, ehhez az amerikai közvetítése nincs szükség, ezt az ukránok Amerika nélkül is meg tudnák tenni. Szóval az rossz üzenet lenne Kína felé, egyfajta biztatás arra, hogy hát el lehet indítani háborút, és a háború következményeit nem feltétlenül az agresszor fogja viselni. Az a trumpi magatartás, amelyik egyfelől a legfontosabb kihívónak Kínát tartja, de ugyanakkor gyengeséget mutat Oroszország felé, annak reményében, hogy át tudja az amerikai oldalra rántani Oroszországot, ami szerintem teljes illúzió, és gyengeséget mutat éppen ezért az agresszor irányába, ez szerintem a lehető legrosszabb üzenet. Arról nem beszélve, hogy ezen a hosszan idézett állításon túl van még egy problémája Amerikának, hogy a hadipari kapacitása, bár nagyon jelentős, és továbbra is a világ legnagyobb fegyverexportőre, hát Kínával összevetve bizonyos területeken erős lemaradásban van. Tehát Amerika, hogyha arra készül, hogy itt egy katonai konfliktusba torkol ez a konfliktus, akkor nagyon össze kell szedni magát a hadipari kapacitások tekintetében is, de hát nyilván, amikor hadipari kapacitásról beszélünk, akkor elsősorban nem azért kell ezeket a kapacitásokat növelni, mert feltétlenül be kell vetni ezeket a fegyvereket, hanem itt is olyan helyzetet kell teremteni, hogy Kínában lássák, hogy nem érdemes Tajvanért háborút indítani, mert ott van Amerika olyan képességek birtokában, ami miatt nekünk ez a konfliktus több bajjal és súlyosabb következménnyel jár, mint hogyha valamiféle politikai kompromisszumot keresünk. De az én kérdésem meg az, hogyha Trump háborút vállalna Kínával szemben, Tajvan védelmében, igényelnie például a szövetségesei, tehát a NATO támogatását, a NATO katonai részvételét, vagy például a hírszerzési információk megosztását, miközben az amerikai elnök a jelenlegi Európa és NATO ellenes politikájával éppen azon igyekszik, hogy mindinkább aláássa európai szövetségesei együttműködési hajlandóságát, nem? Hát abban az esetben, hogyha egyre látványosabban cserben hagyja Európát, akkor azért nehéz elvárni Európától, hogy egy tőle területétől távol eső konfliktusban bármilyen formában is bekapcsolódjék. Egyébként az is nagyon érdekes, hogy ugye potyautasként emlegeti az európai NATO tagok jelentős részét arra hivatkozva, hogy a NATO teljes katonai költségvetésének általában 49-től a megalapítástól kezdve 30%-át az
európai tagállamok és Kanada, és 70%-át pedig az Egyesült Államok viseli. Csak hogy elfeledkezik arról, hogy különösen azokban az időszakokban, amikor az Egyesült Államok valahol háborút folytat, lásd 2003-ban Irak esetét, vagy 2001-ben az afganisztáni beavatkozást, akkor nem véletlenül ugrik meg az amerikai részesedés a NATO egészének katonai költségvetésében, mert olyan területeken, olyan érdekek szolgálatában vet be fegyvereket, ami hát távol áll az európai érdektől. Trump úgy szokta mondogatni, hogy Putyin jó vezető, Kim Jong-un okos fiú, akivel szívesen tárgyalna újra, hiszen szintén, ahogy fogalmaz, egy nagy nukleáris nemzet vezetője, mondja ő. Most az amerikai elnök stílusát meg nyelvhasználatát hagyjuk, mert az egy más lapra tartozik, de ez azt jelenti, hogy verseny folyik Kína és Amerika között az orosz és az észak-koreai diktatúrák megnyeréséért? Az észak-koreai diktatúrát aligha fogja megnyerni Trump, bár ugye nagyon büszke volt arra, amikor hát találkozott a koreai vezetővel, de hát ott is egyfajta bizalmáról biztosította a kedves vezetőt, de hát kiderült, hogy ez a bizalom teljesen alaptalan, és hát hogyha az első elnökségére gondolunk Trumpnak, akkor a másik kudarc, az az afganisztáni kivonulás, mert annak feltételeit még Trump idején tárgyalták meg, és szakértők figyelmeztettek, hogy azok mellett a kondíciók mellett, amiben megállapodott, abból probléma lesz, de a problémát már Bidennek kellett elviselnie, mert hogy ő idején történik a kivonulás. Egyetlen egy sikert tudott nemzetközi politikában elérni, az a Közel-Kelet. De egyébként nincsenek sikerei az előző elnökség idején. Én azt hiszem, hogy ez naivitás arra gondolni, hogy ezek az autokraták, ráadásul hosszú ideje, hát Putyin esetében mindenképpen nagyon hosszú ideje, első számú vezetőként Oroszország élén álló Putyinban meg lehetne bízni. Erre szoktam felidézni 2018 nyarát, amikor Helsinkiben találkoznak. Ez egy nagyon emlékezetes találkozó Putyin és Trump között első elnöksége idején. És a találkozó után van egy sajtótájékoztató, és a sajtótájékoztatón az egyik vezető amerikai lap újságírója felteszi Trumpnak azt a kérdést, hogy megkérdezte Putyin urat, hogy az elnökválasztási, mármint az amerikai elnökválasztási folyamatban volt-e bármiféle orosz beavatkozás. És a Trump erre azt mondta, hogy igen, föltettem ezt a kérdést, de Putyin elnök úr biztosított róla, hogy nem volt ilyen. Na most erre nem hagyta magát az amerikai újságíró, és azt mondta, hogy ezek szerint jobban bízik Putyin elnök úrba, mint sem az amerikai titkosszolgálatokba, amire már nem válaszolt Trump. Tehát az az érzésem, hogy egyfelől impolál ez a korlátlan hatalomgyakorlás, hogy gyakorlatilag nincs semmi, se intézmények, se igazi normák, amelyek Putyin működését szabályoznák, vagy ugyanezt elmondhatjuk a kínai vagy a koreai vezetőről. Ez imponál, és valahogy úgy gondolja, hogy hát mi meg tudunk egyezni, mint komoly férfiak, és hát ez komoly, de nagyon komoly naivitás. Na most az a hírekből is tudható, hogy folytassam ezt a gondolatsort, hogy Oroszország, Kína és Észak-Korea között egyre szorosabb a katonai együttműködés. Oroszország ugyanis az Ukrajnában kapott támogatásért cserébe fejlett fegyverrendszerekhez juttatja Kínát és Észak-Koreát, például ugye rakétákhoz, meg tengeralattjáró technológiához. 3 diktatúráról van szó, Oroszország, Kína és Észak-Korea esetében, és bár a jelek azt mutatják, Trump is hasonló irányba szeretné átalakítani Amerikát, meg a világot, már most látszanak a nacionalista, diktatórikus nagyhatalmak között szükségképpen bekövetkező mindenfajta ütközések, illetve a majdani háborúk előjelei. Akik, ha nem Tajvanért, akkor a világ fölötti dominanciáért fognak megvívni egymással. Ki a birodalmi törekvései miatt, ki meg azért, mert az egész világot voltaképpen le akarja rabolni, mint jelen helyzetben Trump. És ez akárhogy, akármint is világháborút jelentene. Látsz-e azért akadályt egy ilyen fejlemény előtt?
Hát csak azt a fajta akadályt látom ezeknél a diktátoroknál, hogyha reális és nagy erőt látnak magukkal szemben. Azt, hogy meg lehessen őket győzni, jobb belátásra bírni, azt én illúziónak gondolom. Tehát Európa számára egy ilyen lehetséges perspektíva mellett még egy olyan körülmény ez, ami miatt erősnek kell, tehát a stratégiai autonómiáját ki kell alakítani. Tehát Európának nem csak azért kell saját haderejét és hadipari kapacitását növelni, hogy segíteni tudjon Ukrajnának, és nem csak azért, hogy a saját biztonságát megteremtse, hanem megteremtsen egy valódi stratégiai autonómiát, és úgy nézzenek rá, mint amelyikkel szemben nem érdemes bármiféle konfliktust provokálni. És hát, hogyha ezek a rossz fiúk úgy gondolják, hogy minden megtehető, és a szabályokon át lehet lépni, holott a második világháború tapasztalata és borzalmai arra intették az emberiséget, ezért hozták létre az ENSZ-t és az ENSZ alapokmányát, hogy ne használjunk konfliktusokban erőszakot, fegyveres erőszakot, de úgy tűnik, hogy ez a világ afelé tart, hogy ezek a szabályok kevésbé fontosak, vagy egyáltalán nem lesznek fontosak. Tehát már csak ezért is Európának meg kell erősíteni magát, hogy távol tartsa magát egy ilyen lehetséges világégéstől, már amennyiben persze távol tudja magát tartani. Ami az új amerikai-ukrán megállapodás tervezetet illeti, erről korábban mindenki azt mondta, hogy Trump gyarmatosítani, azaz kirabolni akarja Ukrajnát, az eddigi és a jövőbeli támogatásokra hivatkozva. Egyelőre keveset tudni erről az új megállapodásról, pontosabban minden nap valami más röppen fel, de a hírek szerint Trump 200 milliárd dollárral csökkentette ugye azt az összeget, amelyet Ukrajnától követel a háborús támogatásért cserébe, tehát már nem 300, hanem 100 milliárdos értéket akar. De mintha Joe Biden, az előző amerikai elnök nem hitelként nyújtotta volna a segítséget Ukrajnának, hanem jól felfogott amerikai biztonsági érdekből. Trump szerint miért nincs ilyen amerikai érdek? Miért csak anyagi érdek és szempont van? Valóban, tehát amit Ukrajna a Biden adminisztráció alatt kapott az Egyesült Államoktól, ami idén februárig összességében 115 milliárd euró volt, tehát messze nem 500 milliárd, és nem is 350 vagy 300, hogy később Trump fogalmazott, azt nem hitelként, hanem segítségként nyújtotta. Ugye Bidenék is nagyon szerényen mérték ezt a támogatást. Ez GDP-jük, tehát már az amerikai GDP-nek a 0,41%-a volt. Egyébként ugye orosz ellenzékiek úgy beszélnek Trumpról, mint hisnyik, mint egy ragadozó, amit mindent meg akar szerezni, és hát nincsenek semmiféle aggályai, erkölcsi korlátai. Ő ugye úgy abban gondolkodik, hogy kapott segítséget eddig. Ukrajna ezentúl, ha akar segítséget, azt fizesse meg. Ha nem tudja kifizetni, akkor én pedig azokból a javakból akarok részesülni, amivel Ukrajna rendelkezik. Hát nagyon cinikus és önző, és rövidlátó politikának gondolom, amerikai érdekeivel és szembenő politikának gondolom ezt. És akkor itt vannak a súlyos vámháborúk, amelyek valósággal felforgatták az egész világgazdaságot, és Trump büszkén jelentette, hogy a vámok sújtotta országok hívogatják őt, és ezzel a teljesen abszurd kísérő szöveggel kommentálta a különböző országvezetőket, hogy bocsánat, szó szerint idézem, a hivatalban lévő amerikai elnököt, hogy nyalják a seggemet, mondta országvezetőkre. Aztán persze a vámokat felfüggesztette, legújabban pedig 12 amerikai szövetségi állam, köztük 2 republikánus vezetésű állam is beperelte Trumpot a vámjaival okozott károk miatt. Mit gondolsz, véget lehet-e vetni Trump álmokfutásának Amerikában és a világban? Minek kellene ehhez történni? Abban bízom, hogy a kongresszus két házában esetleg más erőviszonyok alakulnak ki, illetve ebből a kábulatból esetleg a demokraták fölébrednek, illetve a republikánusokon belül az a klasszikus régeni irányzat, tehát az a klasszikus republikanizmus az felülkerekedik, és valamilyen formában megpróbálja korlátok közé szorítani Trumpot. Más esélyt pillanatnyilag nem látok erre.
Miközben Trump szándéka szerint kifosztja Ukrajnát, Putyin, ha jól figyeltem, kapva kapott az amerikai elnök pénzésségén, és az orosz csapatok által megszállt ukrán területek ásványi kincseit ő ajánlotta föl gyorsan Trumpnak. Legújabban pedig nyilván olvastad a hírekben, Milorad Dodik, a boszniai szerb köztársaság elnöke csábítja a boszniai szerb köztársaság körülbelül $100 milliárd értékű lítiumával és más érceivel Donald Trumpot. Mondhatjuk, és csak ide akarok kiukadni, hogy leegyszerűsödött a világ. Ezentúl tényleg a megvásárolt amerikai jóindulat igazgatja a világot? Trump nyilván ezt szeretné elérni, egész politikai alkatából, meg eddigi pályájából ez valahogy egyenesen következik. Én csak bizakodom abban, hogy a világ mégsem fog ilyenné válni, mert hát látjuk, hogy az is tud nagyon szomorú lenni, ahol mégiscsak valamilyen szabályok és bizonyos normák betartása mellett próbálnak közösségek, nemzetek, államok egymás mellett élni, de hogyha ezek a szabályok eltűnnek, azt én borzalmasnak gondolom, és kilátástalan és fölmérhetetlen jövőt látok magam előtt, ezért hát egyfajta kiúzanodás, de még egyszer mondom, ezt döntően Amerikának kell, és az amerikai politikai osztálynak kell elintéznie, hogy az ember ne tehesse meg mindazt, amit eddig megpróbált megtenni. Amikor Trump és elnökségének tagjai február végén, február utolsó napjaiban megalázták Zelenszkijt és Ukrajnát a Fehérházban, majd néhány nap múlva megszakították a hírszerzési információk megosztását Kijevvel, sőt az európaiaknak is megtiltották, ugye, hogy amerikai hírszerzési információkat osszanak meg Ukrajnával. Trump nem lépett be a háborús bűnösök táborába. Ez ugyanis nem csak azt jelentette, hogy az ukrán hadsereget megfosztja a pontos harcászati adatoktól, azaz kiszolgáltatja őket Putyinnak, hanem talán azt is, hogy a polgári célpontok elleni támadásokról sem értesült volna Ukrajna, azaz Trump így módon szabad kezet adott Putyinnak, hogy kedvére pusztítsa az ukrán városokat, kórházakat, az ukrán lakosságot. Ez nem háborús bűn? Én azt gondolom, hogy súlyos cserbenhagyása egy olyan államnak, amelyik addig azt gondolta, hogy szövetségese az Egyesült Államoknak, és időben persze azt is látjuk, hogy egybeesett ez a hírszerzési adat, illetve célmeghatározás felfüggesztése azzal, ahogy nagyon gyorsan kiszorítják Kurszk megyéből az ott lévő ukrán erőket, hiszen ebben a helyzetben nagyon nehéz volt távolabbi célpontokat támadni az ukránoknak, és hát valóban a védelmi képessége is, a polgári célpontok védelme is nyilván erőteljesen gyengült, és itt talán egy történelmi példával hadd éljek, amikor 53 nyarán lezárul a két Korea közti háború, akkor az akkori amerikai elnök Eisenhower az nem kereste Kim Il-sung kegyeit, és nem akart vele külön alkut kötni, hanem megszületik a tűzszüneti megállapodás, egyértelműen a dél-koreai rendszer mellett köteleződik el, és Amerika otthagy 100 000 katonát. Na most a Trump viszont eljátsza azt, hogy ő a békeangyal, aki egyforma távolságban van agresszortól és agresszió áldozatától, de mint kiderül, még ezt se tartja be, hanem láthatóan próbál nyomást gyakorolni az aduász nélküli ukránokra, mert az könnyű, mert ez egy kiszolgáltatott vezető és egy kiszolgáltatott ország, és eközben semmi érdemi nyomást nem tesz és nem gyakorol Putyinra. A szerencsétlen Zelenszkijt lediktátorozza, elképesztő dolgot állít, hogy átvéve az orosz retorikát, hogy illegitim elnök, mert hogy lejárt a mandátuma, miközben az ukrán szabályok világosan rendelkeznek arról, hogy hadi állapot idején nem lehet se parlamenti, se elnökválasztást tartani. Tehát minden tekintetben a nyilvánosság előtt úgy jelenik meg Trump, mint aki számára valóban stratégiailag a legkevésbé sem értékes Ukrajna, legfeljebb a kifosztás szempontjából van jelentősége, az agresszor pedig egy majdani Kínával kialakuló konfliktus miatt fontos, ezért babusgatjuk, és semmiféle érdemi nyomást nem gyakorolunk rá. Na és akkor, hogy magyar szemszögből is megvizsgáljuk ezt a kérdést, mivel a mi politikai vezetésünk sem maradhat ki semmiből, az eddig elmondottak tükrében különösen érdekel Szijjártó Péter minapi kijelentése, mely szerint ők, mármint Orbánék, már Trump előtt is Trumpok voltak, és a siker receptje az, hogy jövőben is legyünk Donald Trump. Ennél
szerintem önleleplezőbb mondat kevés van. Orbánék tényleg vagy egy tragikus következményekkel járó világgazdasági válságért dolgoznak, amelyben munkanélküliség, áru, pénzhiány, hétköznapi életünk teljes felfordulása fenyeget, vagy egy olyan háborúért, ők éppen nem Tajvanért, hanem a Balkánért és Európa ellen, amely jó eséllyel világméretű katasztrófával fenyeget. Ez lenne Magyarország érdeke? Mert Trump egy korlátolt és önimádó üzletember. Na de Orbánnak, aki politikus, miért érdeke egy világkatasztrófa? Nem értem. Hát felfoghatatlan, és nyilvánvaló, hogy nem lehet Magyarország érdeke. Egyébként már csak azért sem lehet érdeke, mert a trumpi politikának az egyik vonása, hogy délelőtt és délután nem feltétlenül fontos kérdésekben is ugyanaz az álláspontja. Na most ehhez igazodni az azért elég vicces, hogy a magyar álláspont az mindig azt tartja helyesnek, amit éppen aktuálisan az amerikai elnök helyesnek tart. Egyébként a maga szuverenitására új kényes magyar vezetés, valahogy ez nem izgatja, hogy mi ilyen automatikusan igazodunk, és hát ugye az is egészen mulatságos, amikor a magyar politikai vezetés azt állította, hogy a trumpi szankciók a békét szolgálják, az Európai Unió szankciói pedig a háborút. Mint ahogy épp a napokban hallottam a magyar külügyminisztert, aki azt átallotta mondani, hogy az Európai Unió arra kényszeríti Ukrajnát, hogy háborúzzon. Hát pont az ellenkezőjéről van szó, arról van szó, hogy egyelőre az ukrán társadalom úgy ítéli meg, hogy ilyen feltételek mellett nem akarja lezárni a háborút, és ezért, hogy folytathassa, szeretné, hogyha az európai országok továbbra is segítenék. Európa számára semmiféle előnnyel nem jár a háború folytatása, de politikai, biztonságpolitikai és erkölcsi jogból úgy gondolja, hogy egy megtámadott országot támogatnia kell. Az ENSZ alapokmányának 51. pontja, amelyik arról rendelkezik, hogy minden megtámadott agresszió áldozatává vált országot megillet a kollektív és az egyéni védelem joga. És a kollektív védelem joga azt jelenti, hogy legitim módon fordulhat segítségért más országokhoz. És ezek az országok eldöntik, hogy politikai, diplomáciai, gazdasági, hírszerzési, haditechnikai, vagy akár közvetlen katonai segítséget nyújtanak. Tehát a magyar retorika megfordítja a dolgot, és úgy állítja be, hogy az Európai Unió, mintha ebből bármiféle haszna lenne, kényszeríti és szuszakolja bele ebbe a háborúba Ukrajnát, pont az ellenkezőről van szó, Ukrajna kérésének megfelelően próbálja segíteni honvédő háborújába. Ilyen egyszerű a dolog. Arról nem beszélve, hogy az Orbánék által sokat emlegetett világrendszerváltáshoz nem érdemes-e tudni, hogy a világban még sohasem volt rendszerváltás tragikus és pusztító háborúk nélkül. Nem kellene elmondani minden ilyen agyszüleménynél, hogy az vért, halált és pusztítást jelent, és hogy minden katasztrófából sok-sok évig tart a felépülés, vagy az újrarendeződés. És azon is érdemes lenne elgondolkodni, hogy itt vagyunk az Európai Unióba, és hova tovább, mi meg időnként a szlovákok vagyunk egyedül azok, akik a dolgokat másképp látjuk, és az összes többi tagállam az láthatóan a tökéletes tanácstalanság és az eltévedés irányában cselekszik. Szóval, hogy képes a magyar társadalom egy részével ez a magyar kormányzati politika elfogadtatni, hogy mi világosan, perspektívákban látjuk a világ átalakulását. Ezzel szemben az összes többi nagy tradíciójú, komoly diplomáciai és külpolitikai tapasztalat rendelkező ország a teljes homályban és téveszmék világában él. Hát ez is elképesztő. És ezt rezenisten arccal most már hosszú ideje látjuk a magyar kormány és propagandistái részéről. És amikor Donald Trump sokszor elmondta, hogy Ukrajna gyenge szövetséges, nincs ütőkártya a kezében, tehát vele tárgyalni sem érdemes, vajon miért nem tekinti ez az amerikai elnök ütőkártyának a 45 000 elesett és 390 000 sebesült ukrán katonát, a sok tízezer elhurcolt ukrán gyereket, a több mint 4 millió ukránt, aki elmenekült a hazájából, a több mint 12 000 civil áldozatot, és ki tudja hány megerőszakolt nőt és megkínzott civilt, a
tömegmészárlásokat és az országban elkövetett pusztításokat. És főként miért nem tekinti Trump ütőkártyának, hogy Ukrajna, még ha amerikai és európai segítséggel is több mint 3 éve állít hathatós akadályt a világrendet erőszakkal felforgatni akaró orosz birodalmi terjeszkedési szándék elé? Mert hát láthatóan más foglalkoztatja, és ilyen erkölcsi aggályok a legkevésbé sem érdeklik, és voltaképpen nem csak, hogy erkölcsi aggályok nem foglalkoztatják, hanem azok a szabályok sem, amikhez a II. Világháború után maga az Egyesült Államok is csatlakozott, sőt, amely világrend kialakításában meghatározó szerepet játszott. Szóval elképesztőnek gondolom ezt a fajta felelőtlenséget, ahogy viszonyul Ukrajnához, ahhoz az Ukrajnához, amelyik honvédő háborút folytat. De hát az egész alkata a trumpi személyiségnek erre az önzésre és narcizmusra épül, és hát sajnos a világ egyelőre legnagyobb hatalmának első embereként tudja kiélni ezt a narcizmust. Arról te mit gondolsz? Elfogadhatja Ukrajna a most kiszivárgott amerikai békefeltételeket? Tehát a Krím átengedését az oroszoknak, a front befagyasztását ott, ahol éppen most húzódik, ami azt jelenteni, hogy az elfoglalt területek maradnának orosz ellenőrzés alatt, Amerika feloldaná az Oroszország elleni szankciókat, és Amerika üzemeltetné a záporizsiai atomerőművet, és hozzájuthatna a sokat emlegetett ritka földfémekhez. Ezt így el lehet fogadni az ukránoknak? Hát szerintem nem, de azt tartom mégiscsak valószínűleg, hogy lesz egy olyan pont, nem tudom, hogy 1 hét múlva, 3 hónap múlva, amikor Ukrajna azt valószínűleg el kell, hogy fogadja, hogy de facto bizonyos területek átmenetileg, és ezt nyilván hangsúlyozni fogja, orosz felügyelet alá kerülnek, semmilyen körülmények között nem fogja de jure elismerni a Krím Oroszországhoz csatolását. Tehát jogilag nem fogja semmiképpen sem, ehhez ragaszkodik, és más kérdés, hogy ez 40-50, ki tudja hány év múlva esetleg, vagy lehet, hogy rövidebb idő alatt megváltozik, de biztos, hogy jogilag ebben nem fog belemenni, és hát szerintem az ukránok most azon dolgoznak, hogy valami olyan erős biztonsági garanciát kapjanak azért, hogy esetleg belemennek abba, hogy ezt a de facto területvesztést elfogadják, ami perspektívát ad az országnak. Hát ha nincs erős biztonsági garancia, ami védi a Kijev felügyelete alatt maradt területeket, hát perspektíva nélküli ország lesz Ukrajna. Tehát ez nem valami hóbortja Zelenszkijnek és környezetének, hanem az ukrán társadalom jogos elvárása. A Krím-félsziget stratégiai szempontból miért számít kulcskérdésnek? Miért mondják a szakértők, hogyha a Krímet átengednék Oroszországnak, Amerika és Európa számára ez hatalmas stratégiai hátrányt és vereséget jelentene? Hát én nem gondolom, hogy stratégiailag ilyen súlya lenne ennek a félszigetnek. Ennek az elvi jelentősége fontos. Tehát, hogy elfogadjuk, hogy erőszakkal meg lehet változtatni a határokat, és az agresszió révén bizonyos területek átkerülhetnek egy másik országhoz. Tehát az elvi jelentősége fontos ennek. Egyébként a másik oldal argumentációja, tehát az orosz, hogyha nem foglaltuk volna el 14-ben, akkor pillanatokon belül Szevasztopol amerikai hadikikötő lett volna. Tehát egyrészt azért nem lett volna pillanatokon belül amerikai hadikikötő, mert ugye az amerikaiak olyan súlyú, jelentőségű stratégiai területnek gondolták volna a Fekete-tengert, akkor a török NATO szövetségest már a hidegháború idején megkérhették volna arra, hogy adjon már egy bázis lehetőséget. Vagy amikor fölvették Romániát és Bulgáriát, akkor fordulhatott volna az új NATO tagokhoz, hogy egy állandó katonai bázist hozzatok létre. De nincs ilyen súlya, nincs ilyen jelentősége. Egyébként pedig az oroszok, mielőtt Harkovban Medvegyev elnöksége idején meghosszabbították a bérleti szerződést Ukrajnával, hogy a szevasztopoli kikötőt használhatják, mielőtt ezt meghosszabbították 2042-ig, gőzerővel bővítették, mélyítették a Novorosszijszki, az orosz kontinentális területhez tartozó Fekete-tengeri kikötőjüket, mert arra számoltak, hogy lejár a szerződés, és átmegyünk oda. Tehát szó nem volt arról, hogy Oroszország elveszítette volna a Fekete-tengeri hozzáférését, ha éppen nem Szevasztopolban vannak a hajói. Tehát én azt gondolom, hogy az elvi jelentősége fontos, hogy egy szuverén államtól
27 000 négyzetkilométert sem lehet elvenni következmények nélkül. És az a korábbi sajtóértesülés mit jelent, hogy Trump emberei bőszen keresik az új ukrán elnököt, és Zelenszky régi politikai ellenfeleivel folytatnak tárgyalásokat, Poroshenkoval, Julia Timosenkóval, vagy az ukrán hadsereg egykori parancsnokával, Ukrajna mostani brit nagykövetével, Valeri Zsaluznyjal. Az amerikai politikai vezetés kívülről meg tudja buktatni Zelenszkyt? Nem tudja megbuktatni, és Trumpnak az egy időben hangoztatott álláspontja, hogy mindössze 4%-os a támogatottsága, miközben minden komolyan vehető ukrajnai közvéleménykutató 57%-on mérte akkor, és az ovális irodában történtek után még tovább ugrott Zelenszky támogatottsága. Szemben Timosenkóval, aki 5%, 6% körüli, Poroshenkónak meg, ha jól emlékszem, 10% nem, ezek nem. Itt egy kihívó lehet, Zaluzsnyi, tehát a volt főparancsnok, aki ma Londonban képviseli Ukrajnát nagykövetként. De ő csak 20%-ot kapna, úgy emlékszem, a felmérések szerint. Igen, de lehet, hogyha elindulna, ő valamiféle kihívást jelentene, de nekem az az érzésem, az ő megnyilatkozásait figyelve, hogy ő egy olyan ukrán hazafi, aki nem akarja megosztani az ukrán társadalmat. Tehát soha nem lépne be ebbe a szerepkörbe. Nekem ez az érzésem. Lehet, hogy tévedek, és ha egy ilyen helyzet kialakul, akkor nem ez történik, de pillanatnyilag nekem erős meggyőződésem, hogy ő nem indulna el. Kérdés persze, hogy a háborúba belefáradt ukrán lakosság hogyan fogadna egy olyan béke megállapodást, amely egyrészt átengedné az ukrán területeket Oroszországnak, amelyekért egyébként olyan sok katona és civil halt meg. Így van. Nyilvánvalóan belefárad a társadalom. Hát az lenne a meglepő, hogy az ukrán társadalom nem fáradna bele ebbe a hosszan elhúzódó, borzalmas és teljesen értelmetlen háborúba, de egyelőre még azok is, akik tárgyalnának, azokat a feltételeket, amit Oroszország szeretne elérni, nem tudja elfogadni. És neki, Zelenszkynek erre tekintettel kell lenni. Tehát amikor itt ez a két fél megállapodást keres, abban is aszimmetria van az ukrán és az orosz helyzet között, hogy Ukrajnában a közvéleménynek van politikai súlya és jelentősége. Oroszországban viszont nincs demokratikus közvélemény, és a közvélemény nagyon erősen manipulálható, és ha nehogy Isten más lenne a közvélemény álláspontja, hát az se lenne semmiféle hatással a putyini álláspontra. Ugye Ukrajna uniós csatlakozásának a megakadályozása most Orbán Viktor egyik fő belpolitikai fegyvere. Először is milyen időtávról beszélünk, ha Ukrajna uniós csatlakozásáról beszélünk, hiszen az alaposabban felkészült Magyarországnak is, ha jól emlékszem, 10 év kellett ahhoz, hogy tagjelöltből az Európai Unió tagja legyünk. És von der Leyen is legkorábbi dátumként talán 2030-at jelölte meg, mint amikor Ukrajna az Európai Unió tagja lehetne, de mint tudjuk, ezek a dátumok is messze nem mérvadók, tovább szoktak általában tartani ezek a felvételek. Egy teljesen felfújt, hamis kép az, amit a kormányzat próbál sugallni, hogy itt most sebbel-lobbal megszületik a döntés, és egyébként is, amikre hivatkoznak, hogy milyen kockázatot jelentene, és milyen hátrányokkal járna Ukrajna Európai Unióba történő felvétele. Tönkretenni a magyar mezőgazdaságot, meg a nyugdíjasok, elszívnálunk az uniós támogatási pénzeket. Na most az a helyzet, hogy a tárgyalási folyamatban egy csomó dolgot úgy lehet végig tárgyalni különböző területeken, hogy az kellő garanciát és biztosítékokat adjon a tagoknak. Tehát semmiképpen nem tudom elképzelni, hogy olyan felvételi feltételek születnek, amelyek drámaian rontanák Magyarország helyzetét. Mert ugyanezzel az érvel elutasíthatták volna Magyarország felvételét 2004 előtt a portugálok, a franciák, a görögök, mégis támogatták a volt szovjet befolyásövezet államainak csatlakozását, és mint a példa mutatja, nem is rokkantak bele. Persze, és arról már nem is beszélve, hogyha Európai Uniós keretbe kerül, 2030 előtt ezt valószínűtlennek tartom, de ha 2030 után Európai Unió tagjává válna Ukrajna, hát ha azok a normák vonatkoznak rá, amelyek európai normák, az nekünk több biztonságot ad, mint hogyha parlagon marad Ukrajna itt a szomszédságukban. De akkor miért gyűlöli? Mi a megfejtésed? Miért gyűlöli ennyire Orbán Ukrajnát? Mert minden szavából a megsemmisítésének a vágya árad. Abszolút, és annál is inkább furcsa ez a dolog, mert a lengyel, illetve a román kisebbség körülbelül akkora, mint a magyar kisebbség Ukrajnában, és se a románok, se a lengyel
lengyelek nem gondolták azt, hogy folyamatosan különböző követelésekkel kellene előállni, hanem láthatóan úgy gondolták, hogy egy honvédő háborút folytató államnak segíteni kell, és abban bízni, hogyha ez a háború befejeződik, akkor ezt a segítséget meghálálja az ukrán politikai vezetés, és én azt gondolom, hogy ha a magyar kormány számára valóban fontos lenne a Kárpátalján élő magyarság, amelyik szerintem már rég nem 150 000-es, jó, ha a fele ott maradt, akkor nem olyan politikát folytatna, amelyik az ott élő magyarokkal szembeni bizalmatlanságot növeli, hanem olyan politikát folytatna, amelyik abban bízik, és valószínűleg joggal bízik abban, hogy a háború után ezek a kérdések rendeződnek. De a kérdésre visszatérve, szóval azt gondolom, hogy ebben valamiféle Oroszországgal való koordinált fellépés lehet a háttérben valami olyan orosz ígéret, ami miatt Orbán úgy gondolhatja, hogy érdemes ezt a különutas politikát képviselni. Visszakapnánk Kárpátalját? Például. Amit én hátborzolhatónak gondolok, mert akár az oroszok kezéből, akár a zavarosban kapnánk meg ezt a területet. Ugye mondtam, hogy Ukrajna Európa legszegényebb állama, de Ukrajnán belül a legszegényebb területek közé tartozik Kárpátalja. Egy idegen, etnikailag idegen tengerben lévő kis magyar közösséggel ide csatolni ezt a területet, szövetségeseink részéről megmutatkozó bizalom abban a pillanatban tökéletesen eltűnne, és olyan tehertételként nehezedne a magyar gazdaságra ennek a területnek a konszolidálása, politikai, pénzügyi, szociális konszolidálása, ami teljesen értelmetlenné tenni ezt. De nem tudok másra gondolni, mint hogy valami háttéralkunak kell lenni, mert annyira érthetetlen ez a fajta ukrán ellenesség. Összefoglalva, te miben látod Ukrajna csatlakozásának előnyeit, és ha vannak hátrányait? Az előnye az, hogy egy ilyen csatlakozással remény lenne arra, hogy belátható időn belül újjáépül Ukrajna, és egy működőképes, a közhatalom is működik, egy működőképes politikai és gazdasági rendszer jön létre, ami messze menő magyar érdek. És itt még egy érdekes dolog van, amit érdemes szem előtt tartani, hogy a volt szocialista országok nyugati integrálása az mindig abban a sorrendben történt, hogy elővették őket föl a NATO-ba, tehát kiterjesztették a biztonsági garanciákat, és csak utána kerültek be az Európai Unióba. Lehet, hogy az ukrán különleges helyzet nem ezt a logikát és sorrendet követeli meg, de ha józanészre hagyatkozunk, akkor valószínűleg ennek a logikának kéne érvényesülni, erős biztonsági garancia, ami nem feltétlenül kell, hogy a NATO legyen, bár szerintem ez lenne a legjobb, de egy erős biztonsági garancia kell, hogy megelőzze azt, hogy bekerülhessen az Európai Unióba. Hát ezt a sorrendet tartom észszerűnek, és valószínűleg Ukrajna esetében is valami hasonló fog történni. Na akkor itt most nem több, mint 20 másodpercben veszünk egy jó nagy levegőt, ez alatt jönnek támogatóink. Előtte azonban felhívom figyelmüket, akár a YouTube-on, akár a Facebookon a feliratkozási lehetőségre, kérem éljenek vele, hogy legközelebb sem maradjanak le beszélgetésünkről, és akkor mindjárt jövünk is vissza. Váltsd a családi álmokat, a saját utadat és a szenvedélyedet valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! GRI energiahatékony légkondicionálók és hőszivattyúk hazánk és a világ első számú klímamárkájától. GRI, az otthon nyugalma. Az előzőkben megnyitott témáról folytatjuk a beszélgetést Eszbíró Zoltán történésszel, Oroszország szakértővel. Már Európára térve 2 brit lapot idéznék, az egyik a The Economist, amely összeszedte, hogy miben más Európa, mint a világ többi része, beleértve most már Amerikát is, a leltár így néz ki. Kicsit hosszú lesz, de nagyon tanulságos. Európa a szabadság szigete, az európaiak olyan helyet teremtettek, ahol garantáltak olyan jogok, amikre másút csak vágynak. Az élet, a szabadság és a boldogság keresésének joga. Európa lakói több szabadságot kapnak a munkájukön,
mint bármilyen más régió alkalmazottai. Európa az egyetlen kereskedelmi tömb, amely ragaszkodik bizonyos erkölcsi normákhoz. Európában a városok élhetők, a várható élettartam hosszú, a gyerekeket beoltják, és nem kell őket megtanítani arra, mit kell tenniük, ha egyik társuk elkezd vaktában lövöldözni. Európában a szabad beszéd nem jelenti a náci beszéd szabadságát. Európában senki sem veti fel, hogy egy vonakodó szomszéd államot el kellene foglalni. Európa pontosan meg tudja határozni, hogy ki volt az agresszor Ukrajnában. Európában még egyetlen vezető sem adott ki saját nevével fémjelzett kriptovalutát. Európában szeszélyes politikusok nem szabhatnak ki 125%-os vámot, és nem küldhetik lejtmenetbe a tőzsdéket. Európa igen lassan cselekszik, de ez a konszenzus kényszerből fakad, abból, hogy meg kell tudni állapodni egymással 27 tagállamnak. Nos, a mindezekből adódó kérdés, hogy lehet, hogy Trump nyitja rá az európaiak szemét a saját egyediségükre és értékeikre, ami természetesen nem jelent probléma és konfliktusmentességet, mint hogy ez az összefoglaló is írja, de azt igen, hogy rettentő nagy érték az európai civilizáció és kultúra, nem csak általában, hanem valamennyiünk mindennapi élete szempontjából is. Elég csak végig gondolni ezt az előbbi felsorolást itt, amiket itt a lapnyomán idéztem, ugye? Hát ugye sokan lesajnálóan azt mondják, hogy múzeummá vált Európa, de én azt gondolom, hogy jó ez a múzeumi állapot, ami persze erősen ironikus leírása mindannak, amivel Európa rendelkezik, de ezt a nyugalmat, ezt a kiszámíthatóságot olyan értéknek gondolom, amit meg kellene őrizni, és éppen a trumpi elszabadult hajóágyú mutatja meg, hogy milyen súlyos következményei lehetnek annak, hogyha egy országot olyan ember kezd vezetni, aki bizonyos hagyományokra, bizonyos elért eredményekre nincs tekintettel. De hogy te magad is úgy érzed, ugye, hogy azért ez egy alapvetés, tehát az európai civilizáció, mint érték, az egy nagyon fontos dolog. Abszolút fontos, és úgy érzem, hogy különösen az utóbbi években, mint hogyha a magyar kormánypolitika, hát erről is le akarná beszélni Magyarországot és a magyar lakosságot. Szerinted a magyarok többségének kell? Hát azt hiszem, hogy kell. Mert a magyarok minden brüsszelezés dacára nagy többségükben Európai Uniós tagok akarnak lenni, mert lehet, hogy a magyar polgárok jelentős része az itt felsoroltak egy részére nem gondol, miközben él vele, de hát számos olyan praktikus előnyt kínál az Európai Uniós tagság, ami miatt nem akar ebből kiszakadni. És ez azért nagyon érdekes, és azért érdemes itt egy pillanatra megállni, mert Oroszországban egy ideje azt próbálja elhitetni a politikai vezetés, hogy lehet, hogy az orosz történelemnek voltak olyan időszakai, amikor mi a nyugattal együttműködtünk, a nyugatot mintának tekintettük, még akkor is, hogyha nem egy nyugati állammal időről időre háborúztunk, és az lehet, hogy bizonyos sikereket biztosított számunkra, de ennek az időnek egyszer és mindenkorra vége, mi egészen más vagyunk, mi egy különös civilizáció vagyunk, nem vagyunk európaiak. Na most azt nehéz megbecsülni, hogy ez a fajta agitáció, ez mennyire sikeres, de ilyen értelemben látok egy távoli párhuzamot ebben is a magyar, illetve az orosz kormányzati magatartás között, hogy ott le akarják beszélni az embereket arról, hogy magukat európainak tartják, pedig a 18. századtól az oroszok európainak gondolják magukat minden kétséget kizáróan. Itt meg arról akarnak meggyőzni, hogy hát amit politikaként az Európai Unió és az európai országok közössége képvisel, az elhibázott politika, bár lehet, hogy csak mi meg időnként a szlovákok állítjuk, de biztosak vagyunk benne, hogy ez elhibázott, de úgy tűnik, hogy ez a fajta brüsszelezés mégis a magyar társadalom jelentős részét nem tudja arról meggyőzni, hogy nekünk nem Európában és nem az Európai Unióban lenne a helyünk. A másik brit lap, amit idehúznék, a Konzervatív Telegráf, ugyanis szinte teljes az elemzők egyetértése abban, hogy Trump lelki szemei előtt a 19. századi nagyhatalmi elmélet lebeg, amely
ragadozó nagyhatalmak befolyási övezeteire osztja a világot, nagyjából így lehet összefoglalni. Ebben az Európai Uniónak nem jut szerep, írja a Telegráf, mivel Trump számára Európa nyápic és kulturálisan elfajzott, és ebben gondolom egyetértenek Putyinnal. Ez mit jelent? Fenyegetésként, legyőzendőként fogják fel Európát Trump és Putyin egyaránt, vagy jelentéktelen szereplőként a világ térképén? Hát Trump talán az utóbbit gondolja, Putyin talán nem csak ennyit gondol, hanem akár, mint lehetséges leigázandó terület. Tehát úgy viszonyul Európához, ami a gyengeségéből fakadóan sok tekintetben alávethető az orosz érdeknek. Csak itt megint egy nagyon fontos dologra érdemes utalni, hogy amikor 75-ben a Helsinki záródokumentumot aláírták, és megjelent az az új fogalom, ami a szuverén egyenlőség elve, ami azt jelentette, hogy nemzetközi jogi értelemben a nagyobb gazdasági katonai erőnek nincs jelentősége, mert a kötelezettségek és a képességek vagy a lehetőségek tekintetében az ország méretétől függetlenül minden szuverén államot ugyanazok a jogok és kötelességek illetik meg, és ez szöges ellentétben áll az érdekövezet politikával. Mert az érdekövezet politika mit jelent? Pedig azt jelenti, hogy vannak a nagyhatalmak, és a nagyhatalmak érdekeihez kell igazodni a környezetükben lévő kisebb hatalmaknak, mert az ő jogosítványaik, az ő lehetőségeik, azok sokkal korlátozottabbak. De hát a második világháború után, de különösen a 75-ös Helsinki záródokumentum aláírását követően az európai kontinensen és Észak-Amerikában, ahol az aláírói vannak ennek a megállapodásnak, ugye Egyesült Államok, Kanada plusz az akkori európai államok, hát mégis arra a döntésre jutottak, hogy a tényleges erő, gazdasági, katonai erő, az nem biztosít privilégiumokat, hanem nemzetközi jogi értelemben az államok egyenrangúak. Na, és most lett Trump. Hát ez az, amivel szembe megy derekassan Trump, és ugye ennek a abszurd megnyilatkozása, amikor Kanadával kapcsolatban úgy beszél, ahogy beszél, hogy hát miért nem akartok 51. állama lenni az Egyesült Államoknak, vagy amikor bejelenti, és azt mondja, hogy hát komolyan gondolja a Grönland megszerzését is, ez is az érdekövezet politikának a feltámasztásába illeszkedne bele. Az más kérdés, hogy most ezt meg tudja, vagy nem tudja valósítani, de láthatóan neki az, hogy itt nemzetközi jogi értelemben egyenlő szereplők népesítik be a globális politikát, hát az számára nem jelent semmit. Arról mit gondolsz? Európa képes megvédeni magát, a saját civilizációját, társadalmi berendezkedését, évszázados értékeit az erőszakos nagyhatalmakkal szemben? Az a program, amelyik ezt a stratégiai autonómia elérését, ami olyan katonai és védelmi képességek kialakítását és olyan hadipari kapacitás létrejöttét feltételezi, amelyik megalapozza ezt a stratégiai autonómiát, hogyha ez megteremtődik, akkor nyilván a civilizatorikus értékeit is meg fogja tudni őrizni. De ha ezt a képességet nem fejleszti föl, akkor kiszolgáltatott lesz, és csak a más nagyhatalmi szereplők jó indulatán múlik, hogy mit tesznek Európával. Nem szabad megengedni, hogy ez a helyzet jöjjön létre. Tudható-e szerinted, hogy kit tekint ma Trump Európa vezetőjének? Mert az biztos, hogy nem egy nőt, Ursula von der Leyent, aki történetesen ugye az Európai Bizottság elnöke, és nem is egy másik nőt, az Unió külügyi és biztonságpolitikai főképviselőt, az észt Kaja Kallaszt. De van egy harmadik nő, aki láthatólag pályázik a szerepkörre, az olasz kormányfő Giorgia Meloni, és láthatólag régóta áhítozik valami ilyen vezető szerepre Orbán is. De a komoly jelöltek közül szerinted ki esélyes rá, hogy Európa érdekeit hathatósan képviselje Trumpal szemben? Hagyományokból kiindulva nyilván a brit miniszterelnök lehetne ez a szereplő, annak ellenére is, hogy a britek elhagyták az Európai Uniót, de éppen az ukrajnai háború mutatta meg, hogy gravitál vissza, tehát sok tekintetben politikailag nagyon szorosan kötődik Európához. Nagy-Britannia. De ha a tradíciót nézzük, akkor talán a brit miniszterelnök lehetne az. Ha az egyes politikusok ambícióit nézem, talán Macronban látom ezt, és hát Meloni esetében pedig azt, hogy ő egy jobboldali, még ha nem is a legszélsőségesebb jobboldali politikus, és élesen különbözik az Orbáni politikát illetően
Ukrajna tekintetében Meloni mégiscsak Európa 4.-5. legnagyobb gazdaságának élén áll. De kit tekint Trump Európa vezetőjének ezek közül? Szerintem egyiket sem. Tehát szerintem ezeket az embereket, akik demokratikus körülmények között próbálják irányítani országukat, igazán nem tartja önmagához méltó szereplőnek, hanem ott van a varázsa ezeknek az autokratáknak, azokat valahogy komolyabbnak gondolja. Orbán nem kapaszkodhat fel odáig? Nem, mert egyrészt egy kicsi ország első számú vezetője, ráadásul egy egyre inkább Európán belül elszigetelődő ország vezetője, de a patrióták szerveződése is azt hiszem egy tűzfallal van védve, hogy nagyobb befolyást szerezzen az Európai Unión belül. Na de Trump szemében ezek majdhogy nem erények, nem? Igen, lehetnek erények, de hát sokra nem megy Orbánnal. Tehát ilyen értelemben legfeljebb a destruáló szerepében lehet valami számára értékes, amit Orbán nyújtani tud, de a destrukción túl, hogy Európában ő egy ilyen meghatározó, elsőszámú vezetővé váljék, az teljes illúzió. Visszatérve az orosz-ukrán háborúhoz, aki biztosan nem habozik Oroszországot illetően a lengyel vezetés, a lengyel külügyminiszter Radoszláv Sikorszki elég keményen fogalmazott, amikor arra figyelmeztette Oroszországot, hogy felejts el a birodalmi álmait és vállaljon felelősséget a háborús pusztításért. Valami olyasmit üzent az oroszoknak, hogy többét is soha nem fogtok uralkodni, itt sem Kijevben, sem Vilniusban, sem Rigában, sem Tallinnban. Igen keményen kérdezte meg, hogy nem elég nektek a föld, a 11 időzóna, és még mindig nem elég. Valami ilyesmit mondott a lengyel külügyminiszter. Ezekből a mondatokból két kérdés adódik. Az első az, hogy Lengyelország, ugye nagyország, komoly támogatója Ukrajnának, ádáz ellenfele az oroszoknak. És szoros szövetségese volt Amerikának, de mindez csak volt? Trump regnálása mellett nyilván átalakul a lengyel-amerikai kapcsolat. Ugye a lengyelek hagyományosan a két szomszédos országgal szembeni védelem miatt nagyon fontosnak tartották Amerikával való szoros kapcsolatukat. Nekik ez egy végső biztonsági garancia volt Oroszországgal, illetve Németországgal szemben az ismert történelmi tapasztalatok miatt. Nyilván a lengyelek figyelnek arra, hogy ne romoljon meg ez a kapcsolat, de hát hogyha a trumpi politika a számunkra új fontos ukrán kérdésben ennyire eltér a lengyel magatartástól, az óhatatlanul bizonyos konfliktusokat szül, de biztos vagyok benne, hogy ügyelni fognak a lengyelek arra, hogy ne mérgesítsék el ezt a kapcsolatot, mert nekik elemi érdekük, hogy maguk mögött tudhassák Amerikát. A másik kérdésem a lengyel állásponttal kapcsolatban, hogy a lengyelek nem felejtették el, mit művelt velük a Szovjetunió Hitlerrel karöltve a második világháborúban, majd a szovjet megszállás hosszú évtizedei alatt, és hogy a magyarok ezt elfelejtették? Hát nyilván ez annak függvénye, hogy Magyarországon ez a jobboldali kormányzat hihetetlen erőfeszítést tett annak érdekében, hogy ebbe a konfliktusban mentegesse Oroszországot, és amennyire lehet állandó kritika alatt tartsa az ukrán magatartást. Lengyelországban viszont függetlenül attól, hogy éppen egy centrista csoport vagy éppen egy jobboldali nemzeti vonulatot képviselő csoport van éppen kormányon, az ukránok támogatása töretlen maradt. Ukrajna lerohanás előtt Putyin eredeti követelése az volt, hogy a NATO vonuljon vissza az 1997-es határok mögé, azaz vonuljon ki ugye az egykori szovjet fennhatóság alatt álló országokból. Mostanában egyre többen úgy vélik, hogy Trump hajlandó lenne átengedni Kelet-Európát Putyinnak, mert ezzel meggyengítené vetétársát az európai kontinens nyugati felét is. Volt, vagy lehet ilyen terve Trumpnak? Mit gondolsz? Eleve az egy nagyon furcsa dolog, hogy az erősebb, gazdagabb és szolidárisabb Európát, mint szövetségest lecseréli Oroszországra. Tehát, hogy itt van egy tradicionális közösség, amelynek az európai komponense erősebb, gazdagabb, szolidárisabb, és van egy gyengébb,
kevésbé gazdag, és hát szolidaritásában, mármint hogy az amerikai érdekekkel való szolidaritásában Európával össze nem mérhető Oroszország. Tehát ez eleve már problémát okoz. Az pedig, hogy annak a követelésnek engedni fog-e, amit Putyin megfogalmazott 21. december 15-én, amikor 2 szerződést átadtak, egyet az Egyesült Államoknak, egyet a NATO-nak, és amiben valóban 3 követelést fogalmaztak meg. A harmadik követelés az volt, hogy Oroszország közelébe csapásmérő stratégiai fegyvereket ne telepítsenek. Erre mind az Egyesült Államok, mind a NATO azt a választ írásban, mert hogy ezt is követelték az oroszok, azt a választ adta, ez legitim orosz igény, erről hajlandóak vagyunk tárgyalni és megegyezni. Tehát, hogyha Ukrajna majdani NATO tagsága kapcsán az volt a félelme, hogy Ukrajna területére ilyen fegyvereket telepítenek, akkor a NATO és az amerikai választ elfogadva tárgyalni kellett volna arról, hogy hát ilyen fegyvereket mi se akarunk telepíteni, ti se telepítsenek, tehát meg lehetett volna erre vonatkozóan egyezni. Azzal volt probléma, hogy Oroszország úgy beszél a NATO és az Egyesült Államoknak beterjesztett igényeiről, mint amit lesöpört a nyugat, ami nem igaz. De Putyin együtt akarta 3-at. Valószínűleg együtt akarta, de nem így fogalmazott, hanem azt mondta, hogy a nyugat lesöpörte a mi biztonsági igényeinket, amit egyébként a magyar miniszterelnök szó szerint átvett, és hasonlóképpen ezt mondta. És ugye néhány hónappal ezelőtt a magyar külügyminiszter is azt mondta a RIA Novostinak nyilatkozva, hogy a nyugat nem tárgyalt a háború előtt Oroszországgal. Hát ez nem igaz. Hát itt van a válasz, az írásos válasz, amit megadott a december 15-i 2021-es orosz követelésekre, hogy erről a kérdésről hajlandóak vagyunk tárgyalni, mert elfogadjuk, hogy ez a ti legitim igényetek. És vajon miért nem opponálta ezt a putyini követelést, a NATO kivonását Orbán Viktor már 2022-ben a háború kitörése előtt? Később ugyan érdekének mondta, hogy legyen egy pufferzóna Magyarország és Oroszország között, ami szerinte Ukrajna lenne, de ma már az, amit ő békének nevez, egész egyszerűen Ukrajna átengedését jelenti Putyinnak, hiszen Ukrajnát nem létező országnak tartja a magyar miniszterelnök, amikor Ukrajnának nevezett területről beszél. Ez azt jelenti tehát, hogy már nem érdeke Orbánnak és Magyarországnak, hogy pufferzóna legyen Oroszország és Magyarország között, sőt, orosz fennhatóságot vagy orosz típusú terjeszkedő diktatúrát szeretne Magyarország szomszédságában, esetleg itt a saját országában is? Először is nem a magyar miniszterelnök lesz, aki eldönti, hogy szuverén állam-e valamely állam vagy sem, és attól még, hogy komoly segítségre szorul egy nála jóval erősebb támadóval szemben, az nem szünteti meg az érintett ország szuverenitását. Azt, hogy most úgy gondolja, hogy hát ez a Ukrajna, ez talán jobb lenne, ha nem létezne, és az orosz érdekeket maximálisan kiszolgálva el kellene fogadni Putyin követelését, hát nehéz rá magyarázatot találni, hogy miért annyira fontos az oroszokkal való szívélyes kapcsolat fenntartása, mert azt azért szögezzük le, hogy a magyar társadalom nagy többsége ennek semmiféle előnyét nem élvezi. Tehát, hogyha egy pillanatra elfogadjuk azt a szatós szemléletet, hogy azért vagyunk szívélyesek az oroszokkal, még háborús körülmények között is, mert olcsóbban kapjuk az energiát, nem kapjuk olcsóbban. Ez már kiderült, igen. Azért vagyunk szívélyesek, mert ez a bővülő piac, ez bővíti a magyar export lehetőségeket, és a magyar export lehetőségek bővülése új munkahelyeket teremt Magyarországon. Ez sem igaz. A csúcson a magyar-orosz kereskedelem 2008-ban volt. 14 milliárd dollár volt a teljes forgalom, amiből csak nem 4 milliárd volt a magyar kivitel. Azóta meg nem közelíti az export értékét, amit Magyarország produkált. Tehát egyszerűen történelmi perspektívában kell fölmérni, hogy most a Szatós szemlélet, vagy finomabban a Kalmár szemlélet uralja el a magatartásomat, vagy belegondolok abba, hogy most kell nagyon határozottnak lenni, hogy később ne sodródjon bele Európa egy háborúba. Tehát együtt kell működni európai szövetségeseinkkel, nem akadályozni azt, hogy például közös hitelfelvétellel bonyolódjon le a hadipari kapacitás bővítése, tehát Európában. Tehát, hogy
olyan lépéseknél, amelyeknél egyelőre inkább gátak vagyunk, mint segítők, meg kéne tenni még akkor is, hogyha ez Magyarországra nézve is költségekkel jár, mert később, hogyha Európa belesodródik egy háborúba, összehasonlíthatatlanul többet fizet egy háborús helyzetért, mint hogyha fölkészül és elhárítja az erejénél fogva egy lehetséges háború kibontakozását. Arra kérlek, beszéljünk még arról, hogy mi folyik a Balkánon. Ugye Szerbiában hónapokon át nagy erejű tüntetések folytak, és nem csak egyetemisták tüntettek, hanem helyi közösségek, taxisok, gazdák, tanárok, sportolók fogtak össze az ország szinte minden részében, sőt az egyetemisták járták azokat a falvakat is, ahová eddig csak a kormánymédia jutott el. Bár a szerb kormány gyakorlatilag megbukott, az elemzők mégsem jósolnak nagy esélyt a szerbiai politikai változásoknak. Miért szerinted? Vučić az elnök maga mögött tudhatja Oroszország támogatását, és hogyha hinni lehet híreknek, akkor például a tüntetés sorozat időszakában is orosz titkosszolgálati tanácsok és segítség volt a háttérben. Annak ellenére, hogy példátlanul hosszú és nagyon erőteljes volt ez a tüntetés sorozat, láthatóan a szerbek, vagy azok nagy része megunta ezt a fajta autokratikus hatalomgyakorlást. Ráadásul ugye Vučić érdekesen politizál, mert hogy egyszerre időnként gesztusokat tesz nyugat felé, vásárol például francia vadászgépeket, és nem oroszokat vásárol, időnként eljátszik azzal a gondolattal, hogy a most tavasszal lejáró hosszú távú gázszerződést nem hosszabbítja meg az oroszokkal, hanem elfogad másfajta irányból érkező energiaszállítást, tehát próbál lavírozni. Alig várja, hogy az Európai Unió tagja legyen. Magyarország például olyan balkáni államokat próbál besegíteni az Európai Unióba, amelyek politikai rendszere távol áll egy komolyan vehető demokratikus berendezkedéstől, az nyilván azt a célt szolgálja, hogy politikai szövetségeseket szuszakoljon be az Európai Unióba, és autokratikus hatalomgyakorló társakat találjon, de hát láthatóan az európai meghatározó államok azért felismerik ezt, tehát ehhez mondjuk különösebb elme nem kell, hogy ezt ne engedjék. Azért hoztam szóba az iménti kérdést, mert a Transtelex a napokban interjút készített egy vajdasági újságíróval, Pressburger Csabával, akinek feltűnt, hogy a vajdasági magyarok, köztük a magyar egyetemisták meglehetősen passzívak, nemigen támogatták a szerb tüntetőket. Ez a konformizmus, beletörődés magyar betegség volna? Lehet, hogy azt gondolják, hogy ez nem a mi ügyünk, ez inkább a szerbekre tartozik. De ott élnek abban az országban. Hát lehet látni, hogy ezeken a területeken a magyar kormányzati média hihetetlen intenzitással adja elő a kormányzati narratívát, és ez nem csak a délvidékre vagy a vajdaságra igaz, ez nyilván igaz az erdélyi magyarságra, a parciumira, a Székelyföldre, vagy igaz a felvidékre, tehát hogy amikor az ott élő magyarok egy része az inkább a Fideszhez közeli állásfoglalást részesíti előnybe, akkor azt gondolom, hogy ezt a nagyon intenzív propagandának lehet tulajdonítani. Aztán a Balkánon Bosznia-Hercegovina a másik puskaporos hordó. Itt muzulmán bosnyákok, ortodox szerbek, illetve katolikus horvátok élnek. Komoly konfliktusok közepette. Szerinted fenntartható-e hosszabb távon ez az államalakulat, Bosznia-Hercegovina, amelyet a 3,5 éves gyilkos boszniai háború nyomán a Daytoni megállapodás hozott létre? Egyáltalán lett volna-e, vagy volna-e ma más megoldás az itt élő népek számára? Itt ugye elsősorban szerbek azok, akik ezt a külön utasságot képviselik, akár elmenve odáig is, hogy kiszakadnak, esetleg a jövőben megpróbálnak Szerbiához csatlakozni, és hát nyilván egy ilyen balkáni kautizálódást Oroszország nyilván jó néven venne. Oroszország elég aktív a térségben, és kihasználva főleg a felekezet, illetve bizonyos történelmi szerepét a 19.
századra, részben 18. század végére visszanyúló térségbeli orosz szerepe építve azt gondolják, hogy itt talán vissza lehet tartani bizonyos országokat a nyugat felé való közeledéstől, vagy már megtörtént esetben esetleg ki lehet rántani a nyugati közösségből őket. Ráadásul mondjuk azok a lépései mondjuk a magyar kormánynak, hogy az elítélt Dodik kimentésére átküldik a terrorelhárítási központnak a 70 fős alakulatát gyakorlatra hivatkozva, az pedig hát végképp felelőtlen dolognak tartom. Minden tekintetben. Magyar segélyekkel, magyar hitelekkel, politikai és katonai szövetséggel támogatja Szerbiát, illetve Bosznia-Hercegovina, mint mondott Szakadár vezetőjét, a Putyin által ráadásul kitüntetett Dodikot. De miért érdek Orbánnak, hogy a Balkán orosz befolyás alá kerüljön? Felteszem, azt gondolja, hogy ezekkel a szolgálataival jó pontokat nyer Moszkvánál, csak azt nem tudom, hogy ezeket a jó pontokat mire lehet beváltani. Ha Horvátország, Koszovó és Albánia védelmi szövetségre lép, ahogy hírlik, erre miért az a válasz, hogy Orbán Magyarország nevében Szerbiával lép stratégiai védelmi együttműködésre? Miért nevezi Orbán államtitkára Dodikkal karöltve nyugati érzéketen gyarmatosító Vircsafnak az Európai Uniót? Miért érdeke Orbánnak egy esetleges újabb véres konfliktus a Balkánon, sőt, miért akarja ebbe Magyarországot is belesodorni? Hát megmagyarázhatatlan számomra, teljesen felelőtlen politika, ráadásul ugye a kereszténységére, a nyugati, a latin kereszténységre oly büszke magyar kormányzat ezek szerint a horvátokat nem tartja annyira fontos szövetségesnek, mint ahogy hát mégis az európai kultúrához tartozó, de annak keleti leágazásához csatlakozó ortodox szerbeket. De egyáltalán én azt gondolom, hogy a Balkánon való bármilyen magyar aktivitás, az egyáltalán nem látszik, hogy milyen előnyöket kínálna Magyarország számára. Lehet, hogy Orbán környezetében vannak olyan szereplők, akik ennek hasznát szedik, de hogy Magyarország és a magyar társadalom többsége számára egészen biztos, hogy ez nem több kalandor politikánál. De hogy látod, merre viszi Orbán Magyarországot a balkáni szerepvállalásával, Putyin szempontjainak és érdekeinek kiszolgálásával, az Európai Unió elleni folyamatos gyűlöletkeltéssel, ráadásul Trump istenítésével és a kínai gazdasági politikai függéssel? Ez teljesen elképesztő politikának gondolom, mert hát ha mi benne vagyunk a NATO-ban, benne vagyunk az Európai Unióban, két nagyon fontos nemzetközi szervezetben, ami nagyon sok előnyt kínál Magyarország számára, akkor az elemi szolidaritás és lojalitás a szövetségeseink iránt megkövetelné, hogy együttműködjünk, és ne folyamatosan mi legyünk azok, akik külön úton járunk. Én egyszerűen súlyosan felelőtlen politikának gondolom mindazt, amit a Balkánon tesz, azt is, ahogy Oroszország kapcsán politizál, és azt is, ahogy Kínával próbál együttműködni. Magyarország történelmi érdekei és múltja nem arra predesztinálja, hogy mi kilógjunk ebből az európai közösségből. Van neked pozitív végkicsengésű jóslatod a mai helyzetről, a világéről is, és Ukrajnáéról is? Ukrajnáról abban az esetben lenne, hogyha viszonylag belátható időn belül legalább egy fegyverszüneti megállapodás megszületne, de olyan fegyverszüneti megállapodás, amit tartósan zárná le a háborús fázisát ennek a konfliktusnak, ami feltétlenül azt jelentené, hogy bizonyos területekről de facto egyelőre lemond Ukrajna, de cserébe nagyon erős biztonsági, tényleges biztonsági garanciákat kap. Ha ez megtörténik, már ezt én egy pozitív fejleménynek gondolom. És a világ egészét tekintve, hát azt tartanám pozitív fejleménynek, hogyha sikerülne Trumpot valahogy megfegyelmezni, de ez az amerikai politikai osztályra vál, más kívülről alig ha tudja megtenni, hogy ez a tényleg végtelenül narcisztikus és sok tekintetben enciklopédikusan tájékozatlan ember ne irányíthassa a globális folyamatokat. Hová vezethet ez az egész? Van-e visszaút egy kiszámíthatóbb világrendhez? Mit gondolsz?
Nagyon sokan érdekeltek ebben, Európa nagy többsége biztos, hogy ebben érdekelt. Nyilvánvalóan nem a kiszámíthatatlanság az, amelyik biztonságot, szorongásmentes, a lehetőségekhez képest szorongásmentes jövőt biztosít. Hát remélem, hogy Európa és Európa vezetői azon fognak dolgozni, hogy ez a biztonság Európában megmaradjon, és hát azok a civilizációs értékek, amit történetileg Európa felhalmozott, azok biztonságban megőrizésre kerüljenek. Hát bizakodom benne, hogy ez fog történni. Hogy így a végén kissé líraira váltsak. Mit kellene tenni annak érdekében, Berzsenyivel szólva, hogy az alvó nemzeti lélek felébredjen? Mire figyeljenek, mire készüljenek, mit tegyenek, mit gondoljanak végig a magyarok? A nemzeti identitás az nagyon fontos, tehát távol álljon tőlem, hogy ennek bármiféle tagadását fogalmazzam meg. De azért gondoljunk bele, hogy a nemzeti hovatartozáson túl van egy csomó olyan érték, igazságosság, méltányosság, szabadság, és így tovább lehetne sorolni azokat az értékeket, amit az európai fejlődés hozott létre. Ne feledkezzünk meg róla. Tehát nem egyedül a nemzeti identitás az, amelyik fontos egy potenciálisan kiszámítható és akár még boldogságot adó élet megteremtésének. Köszönöm most is Eszbíró Zoltán történésznek, Oroszország szakértőnek ezt az igen tartalmas, elgondolkodtató beszélgetést. Én is köszönöm a meghívást. Ha az önök épülésére is szolgált ez a mostani beszélgetés, jó néven vesszük, ha lehetőségeik szerint támogatják munkavégzésünket, a rendszeres podcast készítést. Támogathatnak a YouTube-on a képernyő alatt a köszönet gombra kattintva, de támogathatnak a patreon.com-on a Friderikus Podcast oldalát célba véve, és támogathatnak itt a képernyő alatt, ahol a mindenkori műsor tartalamismertetője olvasható, az utána leírt módon is. Igen, röviden most támogatóink jelentkeznek. GRI Air légkondicionáló. Friss levegővel az otthon nyugalmáért. Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra! A jövő csütörtökön este 8 órakor a Lakatos Labor soron következő epizódjában azzal az igen fontos kérdéssel foglalkoznak szakértőink, Bödör Csaba rákkutató, molekuláris biológus és Lakatos Péter belgyógyász, hogy miért leszünk rákosak. Rövid részletet mutatunk abból a beszélgetésből. Az idők előrehaladtával hihetetlen mennyiségű betegség volt ugye képes az orvostudomány véglegesen meggyógyítani. A rákot miért nem? Nem egy homogén betegségről van szó, tehát az, hogy rákot meggyógyítani és univerzális rákgyógyszer, ilyen azt gondolom, hogy nem várható. Gyakorlatilag a rák kategórián belül több 100 betegségről beszélünk. Több 100-féle rák van, ez azt jelenti? Abszolút több 100, tehát ha a szűkebb szakterületemet, a hematológiai daganatokat veszem, akkor csak azon belül van 150 féle daganat, amelyeket ma már nagyon részletesen, pici szeletekre tudunk gyakorlatilag bontani. Ezekben nagyon nagy szerepe van a genetikának, tehát a genetikai háttér meghatározza az adott daganatnak a típusát, és így nagyon-nagyon heterogénné vált. És ezen tulajdonságok mentén látjuk azt, hogy van olyan típus, amely nagyon jól kezelhető, krónikussá szelidíthető, és van olyan, ahol ott tart a tudomány, hogy egyszerűen nem tudjuk megfékezni. A miért leszünk rákosak témáját a Lakatos Labor, tehát mához egy hétre a jövő csütörtökön este 8-kor kezdődő adásában igen részletesen és differenciáltan fogjuk megbeszélni szakértőinkkel. Mához 2 hétre pedig ezen keretek között egy újabb vendéggel, egy újabb friss beszélgetéssel jövök. Addig is ajánlom figyelmükbe a 4 év alatt készített 116 előző podcastünket, de ajánlhatom archívumunk nem kevesebb, mint 341 anyagát is, amelyek korábbi televíziós tevékenységem jobb és gyengébb munkadarabjai közül kerültek ki. És akkor boldog születésnapot nekünk!